Oké, köszönöm. Hát köszönöm azért a meghívást most, amit kaptam, mert megmondom őszintén, ezt akartam a Mikinek mondani, hogy többen hallják, az se baj. Ugye június 2-án voltunk először együtt előadáson a Dunaszigeti dolgokon, és érdekes módon azóta megváltozott a környezet, mondjuk nem irányomba, hanem itt a téma iránt. Hát nagyobb lett az érdeklődés, többen keresnek, és talán hírértéke is van annak, meg egy párszor elmondtam ugye, hogy végeredményben itt ezen a térfélen én úgy kezdtem, hogy a Világmagyarsága című heti labba kezdtem el publikálni. Erzsi, ott van egy, hozd már ide, nekem légy szíves, hogy megmutassam. Mert a Miki nagyon jól tudja, nem véletlenül van itt is újság belőle. Erre azt mondják, itt mutatom mindenhova, erre nem véletlenül mondom én ezt, erre a heti lapra azt mondják, hogy az egyetlen független magyarországi heti lap, teljes joggal különben. Az a mottója, a szlogenje ennek, hogy maga csak gondolni, mert rá mi megírjuk. És ez van benne. És ez van benne. Én már 22. éve jelenik meg ez a újság. Hát én úgy gondolom, hogy ha valaki csak úgy belelapoz bármilyen régi példányba, a cikkeknek a döntő többsége megfogja. Na most én 19-től írok az újságban, de a Rozgics Mária, a tulajdonos főszerkesztő 15-től van velem kapcsolatban, előadásokra hívtak többször, megcsináltam úgy, hogy havonta egyet-kettőt, és akkor 19-től úgy gondoltuk, hogy akkor talán egy rovatot is kapok, és hát végeredményben azokkal a gondokkal foglalkozom, amiket itt az elmúlt 2-3 alkalommal is megosztottam. Hát az, hogy a víz az külön jött, meg az, hogy ugye most elfogyott a Segíthetek című első könyvem, az is annak köszönhető, hogy talán valami érték megjelent. A Segíthetek az az érdekessége, hogy ez 2021-ben jelent meg, és 19-től 21-ig tartó cikkekből van szerkesztve a dolog. Az előbb ugye itt jött az egyik úr, hogy bórax és egyebek. Most majd ennek a résznek a vége fele rátérek, mert külön szóltak, hogy az utóbbi két hétben én a Szerves Germániumról írtam két nagy oldalas cikket, és majd fogom folytatni. A világban az elmúlt 3-4 évben kapták ezt föl, és akkor, mikor utána lehetett nézni, kiderült, hogy ez Japánban, ahol először előállították, életelixírnek hívják, de majd erre kitérek. Na, lényeg a fontos, hogy az első a Segíthetek könyvben, amik megjelentek, azok a szerkesztett változatai az újságban megjelent cikkeknek. A mai első rész, mint ahogy az elmúlt időszakban, ugye a vízzel foglalkozik, mert jól tudjátok, hogy ez a könyvem jelent meg másodszorra 2022-ben, nem, 2020-ban jelent meg az első, ez a 21-es, és úgy Isten igazából a jellegőrbe szerint az idén kezdett el csúcsosodni ennek az olvasottsága, talán azért, mert rájövünk, hogy a víz, mint olyan, az még hagyján a stratégiai dolog, de az emberi fizikai testre, szervezetre az egyik legjobban hatással lévő anyag, és hát sem a föld, sem az élővilág, sem az emberi test nem tudna működni víz nélkül. Végeredményben ezt írom le, illetve ennek egy picit a szakmai változatát a könyvben.
Sokféleképpen adtam már elő a könyvnek a tartalmát, ezért most csak úgy az újabb dolgokat, amit én folyamatosan, hát hogy mondjam, kutatok mondjuk így, hogy még mivel lehetne gazdagítani ezt, mert reményeim szerint azért ennek is lesz egy második része, ami az azóta létrejött eredményeket, tényeket fogja felsorolni. A leginkább jó összefoglalót, saját magam előadásáról beszélek, a 5. vízkonferencián az idén Budakalászon tartott előadásom hozta össze, mert nem csak a víznek a fizikai, vegyi tulajdonságait vettük mondjuk új megvilágításban, hanem a víznek ugyanúgy, mint az emberi szervezetnek és az élővilágnak, vannak magasabb szintű nézőpontjai. Tehát ugyanúgy, ahogy az emberi testben van olyan, hogy fizikai rész, ugye, ami látszik, a kezes lábas, amit mi működtetünk. Van a lélek, a lelki rész, ami működteti. És van a szellemi rész, ahonnan kapja, aminek a segítségével hozza át és írja át a dolgokat. Ugyanez megvan a Földön mindenféle élő szervezetnek, így a víznek is. Na most nem sok kutatást láttam, nem sok kutatást publikáltak, nem sokat írtak le erről. Márpedig itt az elmúlt két előadásnál is, amikor vizet programoztunk, ezt sem lehet csak magával a víznek a fizikai dolgaival, a fizikai tulajdonságaival megmagyarázni, mert nem kompatibilis, nem összeférhető. Kell lenni a víznek is egy olyan magasabb rendű, magasabb szintű testének, amin keresztül ezt meg tudjuk csinálni. Ugye Tesla óta tudjuk, hogy a fizikai test következő kvázi testrésze az az étertest. Na most itt még az Einsteint is belekeverték, mert az Einstein valamikor 1913-ban a Berlini Egyetemen egy nagyon híres előadást tartott, és azt mondta, hogy az éter testben nincs semmi, az az abszolút üresség, amit a 20-as évek végére megcáfolt, és bizonyítani is tudta, hogy az étertest, ami a mi fizikai testünk mellett körülbelül egy olyan 5 centire terjed ki, abba megy minden olyan energetikai rész, ami hatással van úgy a mi fizikai testünkre, és most azért innen fogom magyarázni a vizet, mint a víznek a fizikai lényére. Ugye a víznek a fizikai lénye az a likvid, tehát folyadék, aminek számtalan nagyon-nagyon érdekes tulajdonsága van, messze nem úgy működik, mint ahogy a fizikusok ezt meg tudnák jósolni, egészen másképp. Rögtön rátérek, hogy hogyan is tudjuk programozni a vizet. Mert ugye a vizet tudjuk programozni. Ugye két dolog van, akarva, akaratlan. Hát itt az akaratlannal szokott mindig a baj lenni. A könyvemben le van írva, és talán innen próbáljuk visszafejteni, hogy értelmes és egész legyen, hogy valamikor még az indokínai háborúk idején, valahol Indokínában szerintem ez Vietnám környékén lehetett, egy aránylag szűk tudósi, illetve politikusi társaság összejött, és az atomfegyverek felhasználásáról beszéltek, itt az emberi életek kioltásáról, stb. Tehát egy abszolút negatív az emberi életre és az élővilág számára is egy pusztító tevékenységről, fizikai hatásokról tanácskoztak. Semmi egyéb nem volt a tanácskozási területen belül, mindenki előtt volt egy pohár víz, és ennyi volt az egész. Egy néhány óráig tartott ez a eszmecsere, és a végén érdekes módon majdnem mindenki kortyolt a vízből, ami elé volt rakva. És egyszer csak egymás után kezdtek el leborulni az asztalra, fölborulni a székkel, stb. Nem tudták, hogy miért, gyorsan hívták a mentőket. Kiderült,
hogy ezzel a negatív ötletbőrzével, amit a atomfegyverek és egyéb hasadóanyagok felhasználásáról beszéltek, úgy tudták, de teljesen véletlen módon, ugye számukra is véletlen módon telíteni a vizet, hogy szinte méreggé alakult, és valamilyen az egyes embereknek megfelelő negatív hatások, kvázi mérgezések jöttek létre. És ez ütött szöget tudósoknak a fejére, hogy fejébe, addig erre nem is gondoltak, hogy itt valami komolyabb is lehet. Hiszen, hogyha öntudatlanul tudunk ilyet csinálni, akkor önveszélyesek is tudunk lenni akkor, hogyha negatív gondolataink vannak. Ezt le tudjuk fordítani a mindennapokra természetesen. Gondoljuk el, hogyha mi vizet óhajtunk fogyasztani, ugye, és mondjuk így, hogy egészséges, a szervezetünk által felhasználható vizet próbálunk fogyasztani. Ha bármilyen negatív sugárzással, akár gondolati sugárzással van dolgunk, akkor a víz azt tárolja, akarva, akaratlan. Ugye most már egyesek, én nem azt mondom, hogy engem másolva, de olyan előadás sorozatokat is tartanak, hogy a víz mint intelligens energia. Szinte megszemélyesítve. Igen ám, de ennek van egy oka, és az oka végeredményben az étertest. Ha éterteste nem lenne a víznek, és főleg, hogyha az embernek se lenne éterteste, akkor ez a kommunikáció nem tudna létrejönni, mert hiányozna az átvivő közeg. Na most pontosan Teslaék, illetve aztán Schaubergerék bizonyították azt, hogy az összes olyan láthatatlan fizikai és nem fizikai, hanem a fizikai szint fölött lévő, mondjuk energetikai megnyilvánulás, az először az étertestben jelentkezik, és ha az étertestben ez összeáll, akkor megnyilvánulhat a fizikai szinten. Ez különben a teremtés egyik legegyszerűbb módja. Képzeljük el, és ugyan fejleszteni lehet, de mindenkinek van olyan tulajdonsága, hogy a gondolatait ki tudja vetíteni. Tehát abban a pillanatban, amikor én elképzelek valamit, vizualizálok, lejátszom az úgynevezett szellemi képernyőmön, avval én elkezdtem megteremteni, beraktam az éterikus testembe. Most itt csak egyetlen egy érdekesség van, és erre nagyon sokan rájöttek, és a víznél is ez így működik, hogyha ez megfelelő energiával társul, és milyen energiákat lehet ehhez társítani, ha az emberi érzelmeket vesszük alapul, a szeretetet és a félelmet, nincs más, nincs más. Na most senki ne lepődjön meg, mert mind a kettő működik. Csak hogy, amíg a szeretetnek van egy kifutása, hogy megteremtse azt a dolgot, amit én saját magamnak, bárki másnak, de jót szeretnék csinálni, ott van egyfajta szinte fék, hogy lassabban jön létre, addig a félelem abban a pillanatban előhozza. Abban a pillanatban. Ezt nyugodtan mindenki a megélt élményei alapján, jaj, csak ez ne, puff, abban a pillanatban. És ugye ez, hogy de ne, ez nem lehet, puff, már ott is van, mert az elme nem ismeri föl azt, hogy nem. Az rögtön állításnak veszi ezt a kijelentést. Na nagyon-nagyon hasonlóképpen működik, csak mivel a víznek nincsenek olyan tulajdonságai, hogy ezt a vízre vonatkoztatva tudjuk, a víz ezt eltárolja. A itt tartott előadások elején is ugye elmondtam, hogy a Földön a víznek van a legnagyobb memóriája. Tehát a legtöbb adatot, bármit a víz tudja rögzíteni. Ez baj is különben.
Mert hogyha nem figyelünk oda, akkor például egy csapból jövő ivóvíz, gondoljuk át, hogy mi mindent tud tartalmazni. Azokat a méreganyagokat, amit ugyan bárki akarnak szűrni, de nem sikerül, azokat az energiákat, amit bárki akarunk szűrni, de a víz magába fogadja, azokat a jelenségeket, amiről nem is tudunk, de mivel a víz a világon mindenütt össze van kötve, kvázi egy olyan kommunikációs rendszerbe, aminek nagyon nem is értjük, hogy lehet a végén ugyanaz, és a legkisebb vízmolekula is ugyanazt vissza tudja adni, mint egy tengernyi. Tehát nagyon-nagyon nem figyelnek oda az emberek mind a mai napig, hogy a vizet hogy használják. Amikor én ezt elkezdtem egy nagyon picit kutatni, ugye onnan jött az ötlet, és ezt már sokszor elmondtuk, hogy az oxigénes fürdőt valamilyen úton meg akartuk valósítani, mert ez egy hipotézis volt, hogy ez nagyon jó az emberi test számára, és a hipotézis bebizonyosodott, mert olyan mérési eredményeink és olyan eredményeink vannak, akár még a betegségek függvényében is, amit senki nem tudott idáig utánunk csinálni, annak ellenére, hogy ebbe tönkre is mentünk, de a lelkesedésünk megvan. Hogy ezt azért majd folytatjuk. A lényeg a fontos, ott is nagyon figyelni kellett, és visszagondolva tizenvalahány évre, rájöttem, hogy nagyon sok mindent onnan le tudunk vezetni. Na most az egy dolog, hogy egy fürdőt leginkább akkor érdemes csinálni, hogyha annak a számos, nem számtalan, a számos jó tulajdonságait az emberi test valamilyen fokú, hát ha nem feltétlen gyógyítására, de komfortosabbá, jobb átételére tudjuk fordítani. Ez egyetlen egy esetben lehetséges, hogyha azon kívül, hogy kihasználjuk mondjuk a gyógyvíznek a pozitív tulajdonságait. Ugye nem tudom, ezt tudjuk-e, hogyha valaki egyszer fél órát kis szünettel, még egy fél órát, aztán egy órát bentelt, tehát mondjuk 2 órát naponta gyógyvízben, az hány napig mérhető a szervezetében? Mi mindent tud okozni? Napokban lehet mérni. Hogyha ezt 2-3 napon keresztül tudjuk csináltatni, egészen a 6 hétig el tud menni a pozitív hatása. Ha ezt egy picit turbózzuk, és ugye mi turbóztuk az oxigénnel, akkor ez még a tetejében annyi mindent tud csinálni, hogy például elkezdi méregteleníteni a bőrön keresztül a bőr alatt révő egyrészt hámszövetet, meg a hámszövet alatti különböző, mondjuk így, a szöveteket. Azt tudjuk nagyon jól, hogy ugye azok a mérgek, amikkel nap mint nap találkozunk, szórják ránk ugye a chemtrailből, vesszük és esszük azokat a mérgezett anyagokat, amik sajnos kereskedelmi forgalomban vannak, most nem is beszélek a békás pecsétekről és egyéb körmenfont dolgokról. Ezek mind az emberi szervezet számára emészthetetlenek. Mit tud csinálni szerencsétlen szervezet? Valahova, valamilyen úton, módon, zsírsejtbe csomagolva elteszi. Most az egy dolog, hogy ez csak egy védekezése a szervezetnek, de ezt olyan egyszerűen nem tudjuk leadni. Tehát ezt különböző kúrákkal nem fogjuk tudni a szervezetből kivezetni. Az oxigénes fürdő alkalmazásával rájöttünk, hogy ebből a legegyszerűbb. Ugyanis ha a pórusokon keresztül megfelelő és adott módon az oxigén atomokat, illetve molekulákat be tudjuk a
bőr alá, illetve a zsírha alá nyomni, már pedig be tudjuk, a diffúzió ezért működik, akkor ott az oxigén meg fogja azt tudni csinálni, hogy oxidálja azokat a számunkra negatív alkatrészeket, nehéz fémeket, rossz fehérjéket, ami aztán, mint már a szervezetre káros anyagot ki tudja vezetni. Tehát ahogy az oxigénnel kvázi mint egy energetikai árammal bevittük, ugyanúgy ki is tudjuk vezetni, és ezt mi a fürdőkbe nagyon sokszor tapasztaltuk, hogy jött kifele. Éppen ezért volt az, hogy a megfelelő fürdető alkalmatosságot még üzem közben is cserélni kell a vizet. Itt jött megint az a dolog, hogy jó, cserélni kell a vizet, de ez folyamatosan ugye egy jacuzziba forgatja a vizet. Ha már egyszer belement egy ilyen forgató szivattyús részbe, akkor nem volt nehéz, és mondjuk eltaláltuk, ez egészen biztos, mint a hályokkovás, hogyha amit beszívott a szivattyú, és azt egy revitalizálón, tehát egy implóziós csövön keresztül nyomjuk vissza, akkor ez meg lesz tisztítva. Legalábbis olyanná alakítom át a mérgeket, ami aztán nem méreg a szervezet számára, aztán majd az szépen el tud távozni. Mondok erre egy érdekes példát. Itt volt, a kollega mondta éppen, hogy használja a desztillálót. A desztilláló, ami durván egy 4-4,5 liter desztillál le egyszerre a csapvízből. Ha simán egyszerűen a csapvizet beleteszem ugye a 4,5 literes tartályba, az egy rozsdamentes tartály, a végén egy nagyon durva zagy keletkezik, kvázi általában ilyen szürke, de irgalmatlan büdös, tehát ilyen pöszegödör szintű illatokat lehet, és még a tetejében nagyon nehezen lehet eltávolítani ebből a tartályból, mert ez a kivált mész, tehát kalcium, magnézium és egyéb sók, amit hogyha nem desztillálunk, akkor bizony az a szervezetben landol. És ebben a könyvben, az életvizében a Mayo Klinika névadó orvosa írja le, hogy a csapvízben lévő szervetlen sók, amik direktben nem, de majdnem mérgek, azok a megfelelő szövetekben lerakódva betegséget kezdeményez. 60-70%-ra teszi, szerintem ez egy kicsit sok, de ha ennek a felét vesszük, az is sok. Tehát nagyon oda kell figyelni. Mi a megoldás? A tölcséren keresztül, elnézést, mert azt nem hoztam ide, tehát egy implóziós eszközön keresztül, ugye, öntöm bele a csapvizet, van más implóziós eszköz is, majd kitérünk rá, öntöm bele a csapvizet ebbe a tartályba. És hogyha akkor kezdem el desztillálni, akkor a végén egyszerűen nem válik ki a tartály falára ez a bizonyos mész, hanem ilyen nagyon apró, talán még a lisztnél is apró szemcsékbe gyűlik össze alól, és egy sima egyszerű törlőruhával, papírtörlőközővel ki tudom törölni. Tehát olyan szerkezeti változást tudok létrehozni a vízben, amit itt ilyen egyszerűen tudunk modellezni. Ez azt is jelenti, amit mérések alapján sikerült, hát mondjuk is, hogy kitalálni, kikövetkeztetni, hogyha kvázi bármilyen, de mondjuk így, hogy bizonytalan forrásból származó vizet egy ilyen tölcséren átengedek, hát több mint 50%-kal jobb minőségű vizet kapok, mint hogyha direktbe, de valószínű, hogy ez az 50% még jóval magasabb is ennél. Hogyha még ezt, ami a könyvben le van írva, és számtalanszor elmondtam, hogy a konyhaasztal sarkán meg lehet csinálni, és az úgynevezett sungittal, vagy a sungiton tartom egy picit,
ezt a bizonyos tölcsére áteresztett vizet, akkor szinte 98%-ban ki tudom szűrni azokat a méreganyagokat, nem a csapvízből, hanem bármilyen forrásból, jövő vízből, ami az egészségemet károsítaná. Ez a közeljövőre azért érdekes, mert ugye mi van akkor, hogyha csak ide tudunk lemenni a Kis-Dunára. Mert nem nagyon jön a csapból a víz. Tehát nem olyan nagy baj, hogyha ezt tudjuk. És hát a következő és nagyon jó hatása az implóziós eszközöknek az, hogy törli azt a bizonyos víznek azt a nagyon nagy memória készletét, amit összeszedett idáig magába, amit magába tárolt, mert ha ezt megcsináljuk, akkor azokat a negatív, mondjuk így, hogy energia lenyomatokat vagy frekvenciákat ki tudjuk törölni a vízből. Mert ugye vizes szakemberekkel tárgyalva mindig az volt az első kérdésük, hogy és neked milyen szűrőd, vízszűrőd van otthon? Mondtam, hogy kancsós vízszűrő. És miért? Mert az bőven elég, ugyanis a aktív szén és az a bizonyos kis műgyanta, amelyik a nagyon durva mérgeket esetleg, vagy a vízben lévő felesleges anyagokat kiszűri, az pontosan addig elég, ameddig nekem szükségem van rá, ugyanis ez belekerül, mondjuk legyen 10.000 forint, de ma már 10.000 forintért csodákat lehet venni, és a következő az a nehány 100.000 forint. Na most a nehány 100.000 forintos, nem nagyon hiszik el ezek az urak, a nehány 100.000 forintos vízszűrő ugye annyit csinál, hogy végeredményben szinte az összes méreganyagot eltávolítja, az összes molekulát eltávolítja a vízből. Egyet nem tud csinálni. És senki nem veszi figyelembe azóta se, pedig azért két éve én ezt elég szépen osztom, hogy azoknak a mérgeknek, amit mondjuk például tudtuk-e, hogy milyen mérgeket kevernek bele a vízbe, az ivóvízbe. Ugye a hipó az egy, ha jól tudjuk, ugye az egy idegméreg. Számtalan idegmérget tesznek még bele, aztán ugye itt a vízügyi szakemberek elég érdekesen elhallgatnak dolgokat. És még van, amelyik direktbe jön ugye abból a vízbázisból, Dunából, stb., amiben azért rettentő mennyiségű vegyi anyag van. A vegyi anyagot úgy kell érteni, hogy gyógyszer és maradványok, úgy kell érteni, hogy olyan vegyszerek, amit a mezőgazdaság használ, esetleg a műtrágyafélék, és akkor még hol van az, hogy Elnézést. Na gyere ide, tetszik. Ide nem látok. Jó. Na most akkor előveszek a Kavintont, igen. Igen, megvan. Tehát hol van az, amikor a vízművek, ugye deklaráltan kimondja, hogy 6 darabtól 30 darabig méri a vízben lévő szennyeződések számát, és ma már a nemzetközi kutatások kimutatták, hogy ebben az úgynevezett csapvízben hányfajta vegyi szennyeződés lehet? Ki tud mondani egy szép számot? 150. Jó. Mondjuk nagyobbat. 60 000. 60 000. Tehát azért gondoljuk el. Na most, akkor most jön az érdekesség, hogyha ezen keresztül ereztem azt a 60 000-est, ami belejött, a következőt csinálja. Ugye
létrejön egyfajta örvény, és a természetben ez az örvény folyókban, de főleg a patakokban lehet ugye látni, a határfelületen, ahol az örvény van, ott elkezd tisztítani saját magát. Tehát például a víz a saját maga pH-ját visszaállítja. Már ez egy nagyon érdekes dolog, mert sokan ezt se hiszik el, pedig vissza lehet mérni. Megváltozik a vezető képessége a víznek, megváltozik a felületi feszültsége a víznek. Ezzel egyértelműen a vezető képességgel együtt egyértelműen bizonyítható, hogy merre tolom el a víznek a minőségét. Na most ez maga a víznek a tulajdonsága, és akkor mi van a vízben lévő szennyezőkkel? Itt olyan nagyságrendű a gyorsulása az örvényben a vízmolekuláknak, hogy a szennyező anyagok atomjainak a külső elektronhéján keringő elektronoknak a spinje, a forgás iránya visszafordul. Ez annyit jelent, hogy megváltozik a polaritása. Most, ha egy méregnek meg tudom változtatni a polaritását, ami már egy nagyon nagy dolog, akkor következőt csinálom. Általában a méregek negatív polaritású spinnel rendelkeznek. Ha én ezt pozitívra fordítom, már pedig tudom fordítani pozitívra, akkor érdekes módon ugyanolyan potenciálú lesz, mint az én összes sejtem potenciája. Mi van akkor, hogyha a sejtem és a másik pozitív potenciálú, mondjuk így, hogy anyag elkezd találkozni, taszítják egymást, tehát még csak a sejt hártyához se jut el, tehát mit csinál? Bejut esetleg a legkisebb egységbe is, és akkor utána szépen tovább megy, mert nem tud semmi olyan kulcsfontosságú helyet elfoglalni, amit amúgy kéne. Tehát magyarul annyit csináltam, hogy ugyan bevittem a szervezetbe, de ugyanúgy, mintha egy csőbe raktam volna, ki is jön belőle. Na most ezek azok a pozitív dolgok, amire úgy általában rájöttem, és a könyvben ugye benne van. És akkor most lehet cizellálni ugye ezeket, hogy akkor ezt hogy használom föl, miért használom föl, stb. Az egyik és legfontosabb szintén fölismerés, amit talán annyira nem hangsúlyoztam ki, ugye annak idején végeredményben figyelmet keltett, hogy a vízzel tudom méregteleníteni magam, nem annyi vízzel, amennyit naponta meg kéne innom, és ugye itt a víz minőségével nagyon szoros összefüggésben vagyok, mert ugye ki tudja, hogy mondjuk a normális emberi test működéséhez naponta mennyi vizet kéne elfogyasztani. Ez mi volt, ha? 30 milliliter per kilogram. Az volt a jó, az a helyes, ez így van. Ez egyénenként változtat ide-oda, egy deci az nem érdekes, de 30 milliliter per kilogram az egészen pontosan határozza meg. De ez pont a nullszaldót jelenti. Tehát például csak azzal, hogy lélegzem, fél liter vizet vesztek naponta. Fél liter vizet, és akkor még ott semmi nem történt. Úgyhogy ez így nagyon jól kijön. Na most a vízzel való méregtelenítés az azért érdekes, hogyha jó minőségű vízzel végzem el, és ugye ezt a Mazdazna nevezetű tudomány hozta először az emberiség tudtára, hogy a Hanis mester mondta azt, hogy napi 3,6 liter vízzel 3 napon keresztül még a vérünket is át tudjuk mosni. Igen ám, de ez a 3,6 liter víz, ez desztillált víz. A desztillált víznek az a tulajdonsága, hogy a világon a legnagyobb oldó hatása van. Ez annyit jelent, hogyha valakinek van desztillált víz, egy pohárba öntsen ki, és tegye le az asztalra, és nézze meg 10 perc múlva, hogy mit lát rajta. Nagyon pici kis tűhegynyi kis
buborékok vannak benne. Mit tetszenek gondolni, az micsoda? A tűhegynyi buborékokban mi van? Másképp kérdezem, mit nyelt el a víz? Széndioxidot. Azt a 0,04%-nyi széndioxidból nyelte el, és ugye egy nagyon-nagyon, hogy mondjam, kis hatékonyságú, de ez egy szénsav, amit ott összegyűjtött. Tehát ennyire oldékony, hogy még a levegőből is azt a picit ki tudja vonni. Én annyival egészítettem ki, és a könyvben benne van ez a recept, hogy hogy kell csinálni, hogy maga ez a desztillált víz, ez energetikailag is a desztillálás közben elveszti, hát az energiájának a döntő többségét, ez nem biztos, hogy mindenkinek jó. És én annyival frissítettem föl ezt a dolgot, hogy azt a bizonyos desztillált vizet, mielőtt a kúrába teszem, átereztem egy ilyen implóziós eszközön, és akkor föltöltöm energiával. Tehát a hatékonyságát duplázom legalább ebben a pillanatban, és sokkal több mindent tud kioldani a szervezetből. Hát gondoljuk meg, egy csomó lerakódás, húgysav és egyéb, ami nagyon-nagyon csúnyán befolyásolja az emberi minőséget, tehát az ízületi gondok. A vérben lévő, mert a vérben is nagyon sok olyan kristályos lerakódás van, amit hogyha kioldunk, akkor egy fokkal jobban működik, és a vér akkor tudja úgy Isten igazából a saját hatását végrehajtani. Ezen kívül ugye érfalakra való lerakódás. Ez mind lehet. Jó, mondja valaki, hogy igen, de hát a 3,6 liter nem lehet otthonról elmenni, mert hát ugye nagyon messzire nem kell eltávolodni a vécétől, ez igaz. Ez igaz. Minden egyes méregtelenítési eljárás ezzel jár. De azt nézzük meg, hogy mennyi a befektetett, és mennyi a visszatérült energia, illetve hát eredmény ebből, és én úgy gondolom, hogy az messze megéri a befektetett energiát. No. A vizelés bizonyítja, hogy tisztít. Hogy? A sok vizelés, hogy kiárok, iszom a vizet. Igen, hát... bizonyítja, hogy tisztít. Na de hát figyeljen ide, a sok vizelés nagyon sok követ visz ki a szervezetből, oldja föl és viszi ki a szervezetből. Azon kívül a nyálkahártyákat nagyon szépen tisztítja, amit mással nagyon nem lehet így, vagy ilyen egyszerűen mondjuk megtisztítani. Nem beszélve, hogy a beleket, a teljes emésztőrendszert, az ereket, az érfalat, stb. Tehát nagyon sok pozitív hatása van neki. És hol lehet kapni ilyen desztilláló készüléket? A könyvben benne van a végén, különben mazdazdanék árulnak, de különben, hogyha az az igazság, hogy itt is, ugye itt most az árak egy picit itt is elszöktek. De van ugye a kínai gyártmányú, azt én már 40 ezer forintért is láttam. Kérdés, hogy meddig megy. Tehát nem egy olyan nagyon bonyolult szerkezet, ez csak itt az üzembiztonsággal érdekes, és ez meg, amit hirdetnek, és a könyvemben benne van direkt, mert ez tényleg odavaló, az meg arról szól, hogy az egy német gyártmány, tehát nálam is már több mint 5 éve működik, ugye ott is működik, hát nem mindegy. No, ezzel kapcsolatban van-e kérdés? Fájik a fül, az nem jó desztilláló készülék? Ezt lehet, hogy nem értem, mondja még ezt. Pálinka főző, jó desztilláló készülék? A pálinka főzővel ugyanúgy desztillált vizet állítok elő, mint ezzel. Természetes. Természetes, persze. Nekem reverse osmosis is van, tehát csak az drága. Tehát az igen. Elég kemény. Igen. Pénz, és akkor mellé kaptam, van ilyen hidrogénező, ami megbontja a vizet, és akkor tiszta, desztillált vizet iszok, és akkor még az földúsítja hidrogénnel, és akkor azt úgy iszol. Igen. Na most, ha ezen keresztül öntöd mindegyikbe bele, akkor a nagyságrendileg változik az értéke. Én ezt főturboztam. Jó. A emotónak a módszerével. Igen. Ráírtam a revers
reverse-ozmózis készülékre, hogy szeretet, meg egészség. Ez rendben van, de... Ráírtam erre az üveg hidrogénezőre is. Jó, de valamilyen töltsért ilyen izét... Ha... Mondom is magamban, mikor iszom, igen, szeretet, de... egészség. Igen, de ilyen töltsért vagy valami implóziós eszközt használsz hozzá? Nem tudok, mert zárt rendszer. Ez egy zárt rendszer, és akkor... De akkor nem zárt rendszer, amikor öntöd bele, akkor, akkor ezen keresztül öntöd. Ja, a kis tartályban. Úgy van. Amiből iszom. Így van. Mert végeredményben az előbb ugye ezt mondtam el, hogy oké, okay, nem lehet, meg nem lehet, de benne marad a víznek a memóriája. Nem törlöd. Nem törlöd. Most mikor kell használni ezt a töltsét, mikor a desziváló készülékbe öntöm a vizet, vagy mikor kiöntöm a desziváló készülékből a vizet? Is. Is. Ha jól akarsz járni, mert a desziváló ha öntöd a vizet, és ezen keresztül öntöd, igen, akkor nem lesz zagy. Tehát akkor már eleve megváltoztattam a szerkezetét a víznek, és amikor onnan kiöntöd, ugye, ha már desztillált vizet, akkor meg energetikailag hozod rendbe. Oké. Oké. Használni kell. És van töltsérem is. Na hát akkor... Csak nem használtam eddig. Hát itt van, hát ott az izébe nagyságrendekkel lehet javítani a minőségét ennek. Az lényeges dolog, hogy egyszer vagy többször engedjük át? Lényeges. Akár kétszer-háromszor is lehet. Ugyanis, na a következő, ugye a kollega ott mondta a hidrogént. A hidrogénező készülék mit csinál a vízzel, ki tudja? Ezt azért meséld el nekem, hogy? Úgy, hogy nem lehet a kupakot teljesen rátenni, mert energia szabadul föl, el kell a oxigénnek távozni, és a hidrogén buborékok jönnek föl, oxigén eltávozik. Tehát ha rázárom, akkor felrobbant a készülék. Tehát vigyázni kell, hogy nem szabad rázárni. Hát jó, a felrobbanás attól lenne, hogy duranogáz keletkezik, ez tiszta sor. Hát egy a lényeg, hogy hidrogénben dúsítja. Hidrogénben dúsítja, ami annyit jelent, hogy a hidrogén dúsítás rettentő sok szabad elektront visz be a vízbe. Na most a szabad elektronok a vízben azért érnek nagyon sok... A hidrogén az szinte nem csinál semmit, de a szabad elektronok csinálják azt, ami az egésznek a lényege, hogy például akkor egészséges egy szervezet, hogy a szervezetben lévő ugye szív, máj, stb. Ezek mind hidrát, tehát vízburokban vannak. Ha a vízburok tele van szabad elektronokkal, akkor egyszerűen a nemesebb szerveket semmi nem tudja megtámadni, mert ami ugye szabad gyökök, amik meg akarják támadni, annak az a lényege, hogy ő majd elektront akar elvonni. De nem tud, mert dugig van a vízburok, szabad elektron, odaadja, egyesülnek, akkor az már nem bántja a szervezetet, és kés. Na most, egyesek azt mondják, hogy ha a fizikai testbe le lehetne mérni, illetve hát erre már vannak próbálkozások, a szabad elektronok mennyiségét, annak függvényében meg lehet határozni, hogy mennyire egészséges a szervezet. Ennyi. Amikor ezen áteresztjük, és akkor most ide jön a válasz, amikor ezen áteresztjük a vizet, akkor ugye alapvetően 100 évvele van írva, hogy a bizonyos örvény a környezetből biofotonokat nyel el. Nem keveset. Mik a biofotonok? Foton az fény, természetes fény. Igen, de a foton az energia legkisebb része. Igen. Na most, ha ezt elnyeli a víz, akkor mi lesz ott belőle? Elektronok keletkeznek. Tehát ahány biofoton, annyi szabad elektron keletkezik a vízbe. Tehát ugyanazt csinálja különben, lehet, hogy nem olyan mennyiségben, mint hogyha a hidrogént pumpálom bele a vízbe. Tehát magyarul minél többször eleztem át rajta, annyiszor több biofoton, tehát annyiszor több szabad elektron keletkezik a vízbe. Ennyi. Ez a Simon Lászlónak a készüléke. Így van, Simon. Pontosan. A Simon Laci... Ezt nagyon jól csinálja. Mi egészségesebb az oxigén, igen, a hidrogén a vízbe? Parancsolj? Mi egészségesebb, hogyha
fogyasszuk a vizet oxigénnel dúsítva, vagy hidrogénnel? Nagyon jó a kérdés. Ezt én akkor tettem föl magamnak ezt a kérdést, tizenvalahány éve, amikor kiderült, hogy nagyon jó a oxigénes fürdőnk, de ránk szóltak, hogy igen ám, de ez önmagában kevés, mert itt a hidrogént is bele kéne vezetni. És akkor teljesen meglettem vezetve, hogy hogy a bánatba vezetem bele én a vízbe a hidrogént, mikor már benne van az oxigén, akkor most ott durran egyet, és akkor mi lesz? Nem. Az egészséges dolog a következő. Ha vegyük ketté a dolgot, hogyha először, vagy a nap első felében hidrogénnel dúsított, tehát szabad elektronnal dúsított vizet fogyasztok, akkor ez a következőt csinálja. Redukálja a bennem lévő oxidációs terméket. Az oxidációs termék a szervezetben mindig mérgező. Szabad elektron. Ez egy oxidációs termék. Elveszi tőle az O-t, tehát elveszi tőle az oxigént. Ha el van véve az oxigén anyagtól, szabad elektrontól, bármitől, abban a pillanatban sokkal a szervezet számára egészségesebbé válik az egész. Viszont a szabad elektronok elmennek az utolsó legkisebb sejtig is. Tehát konkrétan egyfajta, mondjuk így, hogy lágy energetikai folyam indul el, áram indul el, és hogyha 2, 4, 6, 8, 10 deci hidrogénes vizet iszok meg, utána már az oxigénes víz sokkal egyszerűbben tud elkerülni úgy a sejtek belsejébe, ugye amelyik sejtel oxigént közlünk, akkor ott például a rák is megszűnik. Különböző akut betegségek tudnak megszűnni, csak ezt ki kellett találni, hogy nem mindegy, hogy mit, mivel, meg hogy. Először föl kell töltenem szabad elektronon a szervezetet, és utána a szabad elektron, mint utasztató, elviszi az oxigént arra a helyre, ahol szükség van rá. És akkor már sokkal egészségesebb dolgot nyerek, mert a kettő együtt, ugye szimbiózisba a szervezetet kipucolja és egészségessé teszi. Ez Simon Laci ugyanígy mondta. Tessék? Amikor vettem a készüléket, ugyanígy mondta el a Simon Laci. Hát... Nem véletlen. Érdekes, mondta, hogy egy pillanatra átalakul az a víz, ami ott előttem látom, ami a buborékot, de visszafordul, tehát nem H2O, hanem H3O lesz. Igen, instabil, rövid ideig. Tehát nem szabad sokáig tartani. Azt így van, nem, így van. Hát annak az a lényege. H3O lesz. Pontosan, pontosan. Igen, és akkor dusítja az ember oxigénnel, és akkor és ugyanaz, amit itt van. Bejön a H2O. Igen. És akkor a sejt legkisebb atomjai. Úgy van. Jó. Itt nem a H a lényeg, hanem a H által hordozott elektron. Mindig az elektron, az elektront kell figyelni. De ezáltal tudjuk bevinni. Így van, így van. Igen? Érdekel a karbantartás ennek a töltségnek. Mennyi idő alatt koszolódik el, hogyan lehet tisztítani? Évek, évek. Azért szoktam mondani, hogy két dolgot ne eresszünk át rajta. Tejet. Azt nem lehet, az nagyon nehéz, meg sört. A sörrel egyetlen egy baj van, hogy ami itt kijön, abban már nincs széndioxid. Kinyomja. Tehát ez a pörgettyű, ez kinyomja a széndioxidot. Mint ahogy itt előbb, jó előbb valaki megkérdezte, azt hiszem te voltál, hogy és akkor nem. És akkor pihentetem egy napig a vizet, hogy elmenjen belőle, tehát átereztem, és pihentetem a vizet egy napig, hogy elmenjen belőle a klór. Nem kell pihentetni, mert ez abban a pillanatban kiveszi. Ahogy keresztül ment rajta már. Vízkő nem igen rakódik le, de hogyha véletlenül rakódna... Hát a forgás kiviszi. Igen, de ha véletlenül rakódna, akkor nagyon egyszerű, mert szódabikarbónás. Befogom, csinálok egy szódabikarbónás vizet, így befogom, beleöntöm, meglögybölöm, esetleg egy kis fogkefével körbe, de ez szerintem fél évenként bőven elég. Az egyszer tisztítja a vízkövet. A desziláló készüléket is úgy szoktam, egyszerűen szoktam kitisztítani. Hát nyilván a vízkövet az viszi el. Ezt a forgó vizet láttam egy videón, amerikai kutatók mutatott, hát nem tudom, egy tizenvalahány méteres örvénylés. Hogyne, hogyne. És akkor néztem, jó fél órás volt.
érdemes volt megnézni, ugyanezt mondta minden. Pontosan. Hát a örvénylés az sok mindent változtat a vízminőségében. Hát konkrétan megváltoztatja ugye egy a szerkezetét, tehát struktúrája, megváltoztatja ugye a memóriáját, megváltoztatja a pH-ját, a vezetőképet, tehát mindent, ami élettanilag nekem jó, azt mindent előállít. Ez, például a patak víze ezért nagyon jó, ugye ha a patakot meg nem szennyezik, akkor meg ezen nem kell keresztül ereszteni, tehát ha olyan patak vagy forrás, amiről tudjuk tényleg, hogy az rendben van, egészséges, mert akkor azokat az energiákat, amit ugye a patak vagy a forrás hoz, akkor ezt föl tudja használni a szervezet. Hogyha keresztül eresztettem, akkor az energiát nem használja föl, mert ez ki van törölve. Ezért jó mindjárt forrásnál inni, ahol jön a patak, kezdődik a forrás. Igen. Igen, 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 igen. Sungitra öntöm rá. Igen? Sungitra öntöm rá ezt a vizet. Igen, akkor elmondom még egyszer, mert akkor ezt nem lehet eléggé sokszor elmondani. Tehát azon kívül, hogy amikor a csapból kiereztem a vizet, ezen keresztül ereztem bele én a kancsós víztisztítóba. Az ott kitisztítja. A kancsós víztisztítóból ezen keresztül ráöntöm beleöntöm egy üvegbe, amin legalább literenként egy marék sungit ott van, amit azért átmostam, és 25-30 percig rajta hagyom. Lehet sokkal tovább, de 25-30 percig, mert a sungitnak az a lényege, a sungitnak a külső felét ugye úgy hívják, hogy fullerén, ez a bizonyos 30 pontból álló, mint az ötös focilabda, ugye, hogy minden egyes hatszögnél van egy-egy szénatom, ezért C30, mert egy gömbnek 30 darab atomja van, és ezeket nevezik fullerénnek, ezek szívják be akár még az arzént is, de a nitrátot, nitridet, mindent. Erre szokták kérdezni, hogy igen, de akkor hogy kell tisztítani, vagy el kell dobni a sungitot? Nem. A sungitot ugye desztillált vízbe be lehet áztatni. Még azt is szokták, hogy egy kis körömkefével vagy valamivel átmosogatni, és ki kell tenni a napra, hogy ott száradjon meg. És nyugodtan föl lehet használni újra. Tehát nem kell kidobni. Nagy Kovácsiban azt mondják, hogy ki kell dobni, ez nem igaz. A virágcserepet mondtak, hogy be a virágcserepbe be lehet tenni a földbe. Na most ez a köve... Egy évig lehet a sungitot használni, kb. Ki mondta ezt? Ja, igen, hát az András, igen, az ennyit tud róla. A földbe persze bele lehet tenni. Én már többször kaptam olyan bort, ami olyan szőlőültetvényről származik, hogy minden egyes szőlővessző alá egy ilyen pici kis sungitot betettek. A sungit rettentő jó hatású van a növényekre. És örökös hatása van, mert az amíg mi élünk, az nem fogy el. És hogyha sungit vagy sungit por van itt, aki esetleg veteményezik, vagy valami ilyesmit csinál, akkor a következő hatás játszódik le, hogy a nehéz fémeket nem veszi föl a növény, amik azért kapnak bőven, hanem csak és kizárólag azokat a nyomelemeket, ami a növénynek jó. Innen lehet látni, ha csak sungiton lévő vízzel locsolgatjuk a növényeket, hát másfélszer, kétszer olyan szép lesz, ez egészen biztos. Na most érdemes sungit port is venni. Mondom, érdemes sungit port is venni, mert a tavaszi veteményezésnél, amikor kihúzunk egy barázdát, ilyen nagyon finoman végig lehet szórni a sungit port, ami ugyanannyiba kerül külön, hanem olcsóbb, mint a sungit. Sungit port és a sungitot a sungit@sungit.hu e-mail címen lehet rendelni. A Fonács Sanyi barátom a újságban benne volt, veszi az adást, küldi, csomagküldés, stb. Tehát nagy tételbe, bármibe, nagyon sok minden mással is foglalkozik a Sanyi, úgyhogy érdemes, és nem mindegy, hogy 6 darab sungitot kapok 1000 forintért, vagy 1 kilót 1800-ért. 1 kiló sungit azért az igen sok mindenre elég. Tessék? A kiló por is ugyanúgy 1800. Hogy? Persze. Tehát akkor sungit, kukac, sungit.hu. És nem H-val, csak simán sungit, ahogy írom.
sungitnak ez micsoda? Szén. A sungitnak, a sungit a szén, igen, speciális szén. A sungitnak az a lényege, hogy magában, magába szívja ezeket a durva szennyeződést, és arzén, nitrát, nitrit beszívja. Fél óra alatt azt mondja, hogy 90 valahány százalékot elnyel, tehát hogyha a vízbe nem csinálok, mondom így, itt van a Soroksári Dunahág, fölhozunk egy vödörvizet, egy liter, teljesen mindegy, keresztül eresztjük a tölcséren, és egy marék sungitra rátesz, egy liter vizet egy marék sungitra ráteszünk, és rajta hagyjuk, az inkább egy óra legyen. Tökéletesen iható, fogyasztható, jó ízű. Egy fél óra alatt kiszedi a dolgokat, egy óra alatt igen nagy mennyiségűt tud. Na ilyenkor, amikor ugye nem kezelt vizet, akkor ezt gondolom havonta, két hetente érdemes tisztogatni a sungitot, de iható és egészséges vizet kapunk a természetes vizekből. Ki lehet próbálni. Na. És a pívíz az milyen? Tessék? A pívíz az egy japán találmány, mondjuk így. Ott a vas második és harmadik mi ez? Vegyértékű atomjaival van föltöltve, nem föltöltve, hanem azok vannak beágyazva kerámia golyókba, kerámia golyók vannak egy tartályba, és a tartályon keresztül öntik a vizet, és az struktúrája, az lesz pívíz. A struktúráját változtatja meg a víznek? Igen, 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 igen. A kettes meg a hármas vegyértékű vas teszi ezt. És a pívizet átengedjük a tölcsére? Hogy? Akkor végeredményben a nagy részét elveszti. Elveszti a nagy részét. Hát magát az információt elveszti. A struktúráját nem, de az információt igen. Van még legalább kettő ebből a tölcsérből? Van. Stip-stop. Oké. Én azt szeretném mondani, hogy otthon egy ilyen tölcséren egy befőttes üvegbe engedtem vizet. Jó tette. És tele volt ilyen apró gyöngyökkel. Gyöngyöző víz. Igen. De a befőttes üveg szélén el is tele volt. Az előbb erről beszéltem. Igen, ezt akartam mondani, hogy ezt mondtad. Az előbb erről beszéltem. Ez a biofoton, amelyik hirtelen belement, és akkor lehetett látni, hogy alakul át a biofoton. Napokig úgy volt. Tessék? Napokig úgy volt. Hála Isten. Mert abba az jó. Kaptam a vizet, mert kölcsön az jó. Kaptam egy ilyet. Az jó. Igen? Ezt most nem értem. Tündérvíz. Van ez a tündérvíz. Igen? Az az igazság, a könyvnek a végén van egy mondjuk is egy mérési jegyzőkönyv, és én ott a tündérvizet mértem, hát olyan nagyon nem hatott meg. Jó, a világon semmi gond nincs. Az is egyfajta forrásvíz, kész, ennyi. A tölcséren a pívizet nem ajánlatos átengedni, de a tündérvizet igen akkor? A tündérvíz is ugyanúgy van, mert a tündérvíznek van speciális, mondjuk, rezgése vagy frekvenciája, akkor ha a tölcséren áteresztjük, akkor azt elveszti. Ennyi. Akkor elveszti. Ha rossz ízű, akkor már érdemes átereszteni például. Mert akkor újra struktúrálja. És ez van minden olyan folyékony anyaggal, olajat nem ajánlom, de akár alkoholos dolgokat is, többek között. Mert végeredményben ugye víz az alapja mindegyiknek, tetszik, nem tetszik. És hogyha nem lehet, az muszáj. És amikor újra struktúrálom a vizet egy ilyen egységben, akkor mindenféleképpen a víznek az energetikáját megváltoztatom méghozzá pozitív irányba. Tehát egy nagyon rossz, akár hordóízű, akár mást, egyszer, kétszer, háromszor átereztek, fölismerhetetlenségig megjavul. Érdemes kipróbálni, aki esetleg, ilyeneket nem szabad mondani, de érdemes kipróbálni, aki esetleg szereti, mert valaki nem szereti az unikumot például. Ha az unikumot keresztül eresztjük, akkor létrejön egy olyan folyadék,
amelyik ugyan hasonlít az unikumra, egy kicsit a Jägernek megfelelő beütésű, de mondjuk egy nagyságrenddel finomabb, mind a kettőnél. Tehát speciális dolgokat tudunk létrehozni, és ha főleg a pálinkát is ide veszük, tehát az égetett reszeket, egyszer, kétszer több lesz a kapacitás az embernek, hogyha ilyen módon előkészített égetett szeszt próbál megfogyasztani, mert nem üti meg, tehát sem a tetszik, nem tetszik a alkohol létrehozásakor keretkező réz, sók és egyéb olyan mérgek nem befolyásolják az embert. Én kaptam tavaly aránylag jó ízűnek tűnő pálinkát, de a vége nagyon karcos volt. És amikor kiderült, hogy ez ilyen filmszakadásos pálinka, tehát ha valaki egy-másfél decit megívott belőle, akkor ott 5 percig ült és nem tudta, hogy hol van. Igaz, hogy a vége felé már durva volt a helyzet, és akkor 3 napig próbáltam, borzasztó jót lehetett előállítani, mert ugye ilyenkor jön aztán a trükközés, hogy egyrészt átereztem ezt a bizonyos égetett szeszt, másrészt egy jó nagy adag sungitra teszem rá, és hagyom 1 napot. Újra átereztem, megint hagyom 1 napot, és a 3. nap egy nagyon érdekes és üde dolog jön ki, a mérgező, tehát a rézelejével mérgezett pálinkából. Mondok valamit, egy helyen Arizonában nagyon hasonló úgynevezett struktúrált dolgokkal foglalkoznak, azt csak hozzá kell tenni, hogy körülbelül mai árakon olyan 140 ezer forintért lehet kapni ezt a bizonyos tölcsért. Jó, csicsamicsa, mindenféle jelek vannak rajta, stb. Másképpen van ugye fröccsöntve, de ugyanezt csinálja. És az a, nem tudom ki volt, és az a bizonyos részcső, az 2 millió forint. Azt körülbelül egy a 70 ezerért elő lehet állítani. Ez 140-150. Na most igen ám, de például ott ilyen borászatokban is alkalmazzák, sima bor 100 egység, struktúrált bor 150. A minőségét, ugyanis ha a víznek, ugye ők is rájöttek, hogyha a víznek a szerkezetét kvázi minőségileg megváltoztatom, akkor egy nagyságrenddel jobb a végeredmény. És ugyanez az összes ilyenre ilyen szempontból alkalmazható. Na, ezzel kapcsolatban. A sörnél hamarabb kell. Tehát utána kell szépni osztani. Sör nem szabad. Szóval hallottam én ezt az előbb. Hát mi kell a sörhöz? Tiszta víz. És a tiszta vizet viszont ebben lehet előállítani. Úgy van. És amikor megvan a tiszta víz, utána eresztem bele a tartályba, és érlelem sörként. No, ha nem akarjuk, hogy nagyon sokáig legyünk, és mondjuk ennyi, akkor megyünk egy kicsit tovább. A mai nap második harmadára én azt gondoltam, és az előbb itt már nagy vonalakban elmondtam, hogy hát majd 20 éve én nekifogtam ennek a Reiki nevezetű, hát mondjuk így, hogy energetikai iskolának. Én úgy gondolom, hogy minden, főleg ma, minden ma élő ember, aki ebben szorosabb kapcsolatban nem lép, akkor lépés hátrányban van. Ugye az előbb itt elmondtam, de most itt a nagy plénum előtt is el lehet mondani, hogy aki nem érzékeli a pozitív és negatív energiáknak a különbségét, pedig ezt aránylag kicsi gyakorlattal meg lehet tenni, aki az energiák irányíthatóságáról még csak nem is hallott, hát még nem tudja, aki az energiák irányíthatóságát a saját maga szempontjából nem alkalmazza, akkor komoly hátrányba lesz. Ugyanis éppen mondtam, hogy a telefontól, a rádión keresztül, a tévén keresztül, az interneten keresztül mindenhonnan kvázi fekete mágikus
támadásokat kapunk. Ha tudjuk, ha nem. Ha érezzük, ha nem. Attól, hogy nem érezzük, megkaptuk. Ennek, kvázi ugye itt a hölgy jött, hogy ő rajta is biztos vannak, tizenvalahány negatív energia. A tizenvalahány negatív energia aránylag hamar le tudja fektetni az embert úgy, hogy mire azt úgy nagyjából kiküszöböli, és azt is kell tudni, hogy küszöböli ki. Ott azért az eléggé csúnya dolgokat tud csinálni az emberrel. Tehát a mindennapi védelmünknek az alapja, nem feltétlen a reiki, de egy olyan energia adásvételi rendszernek az ismerete, gyakorlati ismerete, amivel védekezek. Elsősorban védekezek. Támadni nem kell, mert maximum saját magamat, a mellettem lévőt, barátainkat, családtagjainkat aránylag gyors segítségbe is tudjuk részesíteni. Tehát az, hogy a reiki általános vagy gyógyító energiával, ez mindet szokták mondani, gyulladásokat tudok leszedni aránylag gyorsan. Lázat tudok csillapítani ugyanilyen gyorsan. Na most azért tessék elgondolni, hogy egy kisgyerek, aki aránylag hamar belázasodik, ugye? Felnőttre is igaz, egy idős ember. Teljesen mindegy, hogy meddig megyünk el, hogyha egy ilyen segítő van a környéken, mennyi mindent tud megspórolni? Időben, energiában, pénzben, nem mondom tovább. Tehát én azt mondom, hogy ezt iskolába kéne tanítani, szervezett keretek között. Jó, nyilván megvan ennek a magyar megfelelője is, csak ez egy kicsit bonyolult, mert nem is szeretnék, tehát ezek az úgynevezett táltosi tudományok, ezek nagyon ilyenre épülnek, hiszen egy az alapja. Ennek a reikinek is a buddhizmus az alapja. A magyar tártosi, vagy úgy mondjuk, hogy a talán természetgyógyászat, de inkább a természetes gyógymódok, amit régen falun, minden faluban legalább egy ember, de inkább több ismert, mert nem volt orvos. Ugye Pista bácsit megkérdezték, hogy hát mi volt, amikor megbetegedtek? Hát azt mondja, hát nem tudtunk mit csinálni, mert nem tudtunk elmenni, nem volt pénzünk. És akkor mit csináltak? Meggyógyultunk. Tehát itt ez van, ugye, és most sajnos ennyire a nomád körülményeket nem baj, hogyha figyelembe véve próbálunk előrébb menni, mert azon kívül, hogy mi is többek leszünk általa, jobban vagyunk védve, jobban fogjuk érteni talán a természetet, magunkat, a másikat. Másikat sokkal egyszerűbb magunkat érteni, a nehéz, de mégis. Úgyhogy én azért gondoltam, és a Mikivel megbeszéltem, hogyha van erre fogadó készség itt a nagybecsű közönségnél, akkor meg tudjuk beszélni, ugye a reiki, ilyen mestertanár vagyok egy néhány évtizede, hogy az egyes, kettest az bármikor le lehet vezényelni egy 6-8 óra tanulással akár itt. A reiki egyes az végeredményben a fizikai testnek a fizikai testtel foglalkozik. Például azzal foglalkozik, hogy kéz rá tételes gyógyítás. És akkor mondja, ezt a hülyeséget hogy lehet kitalálni? Honnan szalajtották? Kérem szépen, nagyon egyszerű. Jézus is ezt alkalmazta. Ezt alkalmazta. Összedörzsöljük a kezünket, ez az első, csináljuk, ha valaki gondolja. Összedörzsöljük a kezünket, amíg meleg nem lesz. Tessék csinálni. De tényleg, amíg egy csomó idegvégződést és meridián végződést most stimulálok. És akkor megállok, és ez az úgynevezett labdás módszer, hogy megpróbálom, úgyhogy nem nézek oda, és mint egy nagyon-nagyon légies, de valami ellenállás van a két tenyerem között, ugye? Erről szól a reiki, csókolom. Erről szól a reiki. Ez ilyen egyszerű. Úgy van, szemünket, fejünket, stb. Erre külön útmutatás van, itt dioptriákat is tudunk javítani, például a szemünkön ezzel a módszerrel.
Na most a kézrátételes gyógyítás, azon kívül, hogy föltöltöttem, ugye a csakrákat, azt úgy nagyjából tudjuk, hogy kikivel van. Ugye a tenyérnek a közepén itt van a tenyér csakra. Ezen keresztül igen komoly energialöketet tudunk adni, főleg, hogyha tudjuk, hogy ezt hogy kell. Ha nem tudjuk, akkor is megy. És amikor én valakinek a fájós alkatrészére, a meleg alkatrész, bárhova ráteszem a tenyeremet, és agyilag rákoncentrálok, hogy igenis az összes idegszálammal együtt ide pumpálom azt az energiát, amit tudok, akkor kutyaköteles fölmelegedni egy a tenyerem, kettő meg ami alatta van. Tehát akár a magamé, akár a mellettem ülő segítséget kérőnek a megfelelő része. Na most, hogy működik ez a úgynevezett kézrátételes gyógyítás? És ez az első része a reikinek különben főleg, hogy energiát közlök az alattal, a tenyerem alatt lévő alkatrésszel. Az is megmelegszik, és mi történik akkor, amikor megmelegszik ez a dolog? Egy. Ahova az energia megy, ahova a figyelem megy, több energia megy. Ahova több energia megy, ott sokkal nagyobb lesz a véráramlás. Ahol sokkal nagyobb a véráramlás, például fáj valami, a nagyobb véráramlás a fájdalmat okozó különböző mikrobákat elszállítja. Megnyugtatja. Azon kívül csak azt az egyet tessék nekem elmondani, hogy olyankor mi van, amikor elmegyek az orvoshoz, és állítólag kezelésre megyek, és csak rám se néz. Nemhogy kezel, nem fog meg. Szép a magyar. Magyarul kell visszamenni. Tehát a végeredmény a Reiki egy az ezzel foglalkozik, illetve azzal, ugye az előbb itt mutogattam, és ezt én alkalmazom, ahogy én elnéztem, azok alkalmazzák, akiket én tanítottam, aztán slussz, hogy végeredményben a nulladik pillanatban senkitől nem követelhető meg, hogy érezze azt a bizonyos energiát, ami a környéken van. Ám de, hogyha van egy segédeszközöm, amit megtanulok, és egy fél óra alatt megtanulta mindenki, fél óra alatt, akit idáig én tanítottam. Egyrészt a úgynevezett lengyel pálcát, másrészt viszont a ingát. Mind a kettő ugyanazon a elven működik, majdnem ugyanúgy, de egy a lényege az egésznek, hogy a tudatalatimmal teremt kapcsolatot. Tehát amikor én kérdezek, akkor a mindent elérő tudatalattim adja a választ, és ezt kell folyamatosan fönntartanom. És ha ezt fönntartom, akkor nem tudok olyat kérdezni, ha jól kérdezek, amire nem kapom meg a jó választ. Ehhez nagyon sok gyakorlás kell, de egy fél óra alatt már megy. Már egy fél óra alatt gondolják el, hogy a káros földsugárzást, ugye rossz helyen fekszünk, stb. Az aura nagyságát, a csakráknak a mienségét, meg hogy működik. Esetleg rá tudok kérdezni, hogy itt ez a gond-e, vagy az a gond-e a megfelelő dolgoknál. Ezt már az első foglalkozásnál kvázi mindenki tudja. Utána sok óra gyakorlás kell, de a kiindulás pont az, hogy mindenki tudja. Na most ez a Reiki egy. Mindegyik Reikinél, vagy a Reiki végén egy beavatással zárul ez a dolog. Ami annyit jelent, hogy a delikvens beavatódik arra a szintre. Ez a beavatás, ez egy nagyon érdekes dolog, nagyon sokan nevetségesé tették, de aki átélt egy-egy normális beavatást, az nem felejti el. És érdekes módon egy beavatásnál mind a 7 csakrát avatjuk, de úgy, hogy 3 naponta ugrik a csakrán, tehát egymás után az a bizonyos energia, ami a csakrát fölkészíti, hogy ezt a bizonyos beavatást ő fogja tudni. Éppen ezért 21 napig nem csinálunk következőt. Tehát 21 nap a minimum, hogy ezt meg kell tudnunk csinálni.
végeredményben ennyi az egész. Hát olyan dolgot lehet csinálni már az első reikinél. Kis és nagy kezelés, önkezelés. Ez mind az első gyakorlat végeredményben, de ezt mindenki megcsinálja. Sőt, mindenki a másikon is megcsinálja, mert úgy van kitalálva ez a dolog. Aztán... Amit itt az előbb, hogyha láttátok, csináltam, hogy végeredményben, hogy tudom a negatív energiákat valakiről leszedni, megnézem, hogy a csakrája tele van-e, ki kellett tisztítani, stb. Hogy adok neki energiát? Ez is a Reiki 1-nek a témája. Elég sok minden, és hogyha ezt otthon is gyakoroljuk, ugye család, családtagok, barátok, stb. Egyrészt jól veszi ki magát, és hogyha egyre inkább, egyre többet gyakorlom, akkor egyre ügyesebbnek tűnök. Pedig ugyanazt tudom, csak az önbizalmam kezd szintén avatódni, és ez egy nagyon jó dolog. Utána rájövök, hogy nem feltétlen kell ám a pálca, hanem megy az már kézzel is, mert fogom tudni érzékelni. Ugye itt az energiaadás is benne lesz. Az egyesben még van az energiavétel adás. Ez a fizikai testnek a problematikája, ami az egyes szint. A kettes szintnél már egyen magasabbra megyünk, az már az asztrális szint, és ott a szimbólumokkal való gyógyításnak van hatalmas szerepe, tehát nem kell végignéznem, hanem csak ahova tudom, a megfelelő helyekre energiát adok, kipucolom, kitisztítom, vagy ha nem itt van, hanem 100 kilométerre arrébb, akkor van egy úgynevezett híd, szimbólum, és azon keresztül tudok ugyanodaadni. A második gyakorlatnak, illetve hát a második résznek végeredményben a lényege az is, hogyha nekem van a következő időszakban bármiféle nagyon fontos dolgom, vizsgáznom kell, olyan tárgyalásom van, ahol nem szabad, stb. Előre tudok magamnak küldeni energiát. Általában bejön. Tehát arra a helyre, akkor ezt ugye az úgynevezett könyv ugye azt írja, hogy ha valaki orvoshoz megy, vagy mit tudom én, különböző sebészetibe, akkor is nagyon sokat segít. Mert a sikert programozza. A harmadik rész az már a mesteri szint, az már a szellemi szint. Ott mester szimbólumokkal dolgozunk már, ami a szimbólumoknak az erejét duplázza, triplázza. Tehát ott már egy egészen magas szintről jövünk, akkor már ott a szellemi szintet tudjuk izgatni, ami aztán leíródik a fizikai testbe a végén. Tehát ez egy nagyon érdekes dolog. Kettőt még hagyd mondjak el, amit én úgy gondolom, hogy bele kell férni ebbe a háromba. A 900-as évek elején Mikao Usui volt az a japán mester, aki ezt megalapította, lehozta, rendszerbe foglalta, tanította, sőt, klinikát hozott létre és gyógyított vele. Most a 90-es években Japánból sok irányba terjedt el, Hawaiion keresztül, Amerikán keresztül, Európán keresztül, és úgy érkezett meg körülbelül a rendszerváltozás környékén ide Magyarországra is, és igen, és a 90-es évek elején létrehozták, amerikai mesterek lecsatornázták a 4 meglévő szimbólum mellé a következő 15-öt, ami ilyen félig-meddig buddhista szimbólumok is, csak ami sokkal nagyobb szabadságra tesz szert a mesternek, aki szimbólumokkal próbál meg segíteni a másikon, és nem csak próbál, hanem ott tényleg beletesz apait, anyait. Ilyen szimbólumokat sikerült lehozni, hogy sejtmemória törlés, földelem, akinek nincs, nagyon sok olyan van, hogy nincs földelem. A földelem az egy nagyon fontos dolog, mert ez a harmadik D-ben, ha a földeleme valakinek nincs, akkor az el akar mindig szállni. Tehát akkor, és földelem nélkül nincs teremtés.
Tehát a földelem az, ami a harmadik dimenzióba lehoz mindent. Tehát magyarul, amit az elején is mondtam, hogy ugye energetikai szinten létrejön valami, létrehozom, de megnyilvánulni a harmadik D-be kell neki. Azt földelem nélkül nem tudom. Azt nem tudom. És megvan az, hogy mit kell csináljak, hogy legyen. Aztán hát a harmadik fokozatán már ez eldől, hogy azon kívül, hogy mennyire ügyes, meg mit tud csinálni, hogy egyáltalán ugye a harmadik fokozatnál már az is fölmerül, de hát jó lenne, ha te is tanítanád a többieket, mert azért akkora már kiderül, hogy mekkora különbség van a ezt tudó, vagy ezt gyakorló, illetve hát az, erről még csak nem is hallott egyenek között, minőségileg rettentő nagy a különbség. Na, ezzel kapcsolatban van-e kérdés? Most ezt siettem. Igen? Melyik buddhisták a zen? Hogy? Melyik buddhista ághoz kapcsolódik a zenhez? Inkább is nem kapcsolódik egyikhez se, direkt deklarálva is van, hogy nem, de inkább a zenhez, mert ugye Japánban a zen. Igen. Negatív entitásokat is el tudom küldeni? Már energiával hozzá tudunk fogni, igen. Meg hát ugye ennek a három foglalkozásnak a része az is, hogy letisztogatom magamat, letisztogatom, hogy kell a dolgokat csinálni, ugye, hogy nekem jó legyen, hogy kell levenni a másikról a negatív energiát, hogy kell magamra kitenni védelmet. Ugye ez az egyik legfontosabb, hogy ezek a dolgok lepattogjanak rólam, mert hogyha úgy kapom el, hogy én még csak nem is tudok róla, akkor nagyon, nagyon bevisznek az erdőbe. Úgyhogy. Benne van az is. Többféle variáció van, vannak az egyszerűbbek, tőle a bonyolultabbakik. Mindig, ez attól függ, a támadástól függ, hogy milyen fokú a támadásom. Azért vannak nagyon durva dolgok, szóval azt azért hozzá kell, hogy tegyem. Tehát olyan alvilági lények tudnak följönni, senkit nem akarok itt ijesztgetni, hogy borzasztó nehéz megszabadulni. Tehát nem is mondom el, mert nem. Tehát nagyon durva dolgok, és marha nehéz leszedni, meg főleg visszaküldeni a helyükre. Nem beszélve, hogy ez a fekete mágiának egy igen komoly területe. Az, hogy tévén, stb. Keresztül, elektronikai eszközökön keresztül meg vagyunk támadva, az fekete mágia. Tetszik, nem tetszik. És nem a regnáló is, de az háta mögött lévő erők nyomják, de nagyon. Hát ugye az első fekete mágia az, hogy elvileg nekem saját magamat kéne irányítani, hát én vagyok a gazda. Abban a pillanatban, hogy ezt én elfelejtem, tehát magyarul tévé, internet, stb., amelyik a harmadik szememen keresztül nem ellazít, hanem inkább elvarázsol, abban a pillanatban kívülről kezdenek el irányítani úgy, hogy én még csak rá sem kérdezek, hogy ez miért van. És órákon, esetleg napokon keresztül megy ez az irányítás, és rá se jövök, hogy megy az irányítás. Virtuális. Tehát azt se tudom, hogy tudom. Ez a virtuális. Na most ezek a gyakorlatok, illetve a Reiki 1-2, abban már nagyon sok mindent lehet csinálni, az már egy nagyon jó beugró. Én elvégeztem a Reikit tulajdonképpen 4-est is, de aztán elhanyagoltam, hogy érdemesen... Hogyne. Hozzám nagyon sok ismétlő jött, és az ismétlőknek a 90%-át megnéztem, és nem voltak beavatva. Hozzám nagyon sok pránanad is jött, 16-os, meg nem tudom én, ott különböző kódszámok vannak, és megkérdeztem, hogy is a beavatás. Nincs, tehát, hogy mondjam, az emberi energetikából le lehet szedni, hogy be van avatva, vagy nincs. Tehát magyarul Kókler volt, akinél járt, vagy nem. Ördög Kristófnál csináltam azért. Nem tudom, nem ismerem így, nem ismerem.
Itt még annyi van, hogy általában, főleg az első kettő, de a harmadiknál is van jegyzet mind a három szinthez, és oklevelet is a ERO, a European Reiki Organizationnek a oklevelét szoktam prezentálni. A Villás Béla az egy jó név ilyen szempontból, igen. Avatás ott is van. Annak ellenére, hogy azért ott is láttam érdekeseket. A harmadik szemet is megnyitom? Én nem tudom megnyitni a harmadik szemet, azt mindig az egyén csinálja, rá tudom vezetni. Tehát az a harmadik szemnél ott egy picit vigyázni kell, mert ez egy kicsit trükkösebb, meg nagyon sok gyakorlás kell hozzá. Sok gyakorlás és elhivatottság. Átkot le lehet venni? Átkot? Igen. Igen. Igen, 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 igen. Arra is nagyon kell vigyázni, mert nem megyek bele, de nagyon sok érdekesség van ezzel kapcsolatban is. Tehát számtalan szor volt az, amíg én is zöldfülű voltam, hogy átvettem. Tehát levettem, csak az rám kerül. Mert az öngyilkosság. Tehát ezt megfelelőképpen kell, mert fél vagy hozzá nem értéssel nekifogni nagyon kockázatos, úgyhogy arra figyelni is kell. Na, hát akkor majd itt a Mikivel majd tanácskozunk, mert úgyis ez jövőre lehet. Minden esetre, aki esetleg már akár egyest, hogyha előre tudjuk, akkor én biztosítok pálcát, meg ingát is. Ami még van, amit nem tanítanak Magyarországon, bár megjelent 30 éve, a Barbara Ann Brennannek a gyógyítókezek, nem tudom, hogy van-e olyan, aki ezt... Kiromantia? Tessék? Kiromantia? Nem, gyógyítókezek. És abban van egy olyan diagnosztikai sor, amit mindenki már az egyessel, a reiki egyessel meg tud tanulni, hogy egy csakra fölött lévő ingával, hogyha ki van ürítve ugye a kezelőnek az elméje, akkor az ingának a mozgása, ez körülbelül egy 14-16 féle mozdulatot jelent, illetve hát irányt és különböző formákat a csakra fölött. És ez diagnosztikailag ez egy nagyon széles dolgot fed le. Érdekes módon ez megjelent, és egyszerűen nem tanítja senki, pedig nagyon egyszerű, kvázi mindenki meg tudja csinálni, és nagyon sok információt árul el a delikvensről. Ezt is szoktam, ezt már kettesen, de be szoktam mutatni, hogy mi újság. Na és amivel, hogyha itt maradhatunk abban, mert ízre itt a idő szerint szeretnék végezni. Van egy olyan, amit még szintén idehozok, ez mondjuk még csak a plusz, ezt mondtam az elején, hogy a dr. Templom József, aki nőgyógyász volt, ő egy új tudati technológiát állított föl, a kvantum tudatmező átalakítást. A kvantum tudatmezőnek a lokális, tehát a helyi része, azt a Józsi úgy magyarázta teljesen joggal, hogy a lokális kvantum tudatmező az a jóisten itt helyben. Tehát ez egy picit ilyen szempontból meredek, de össze van hozva magával a kvantum fizikával. És valamelyik szünetben itt éppen mondtam, hogy nagyon egyszerű a dolog, mert kiindult a Józsi, sajnos 5 éve már elment, de kiindult a Józsi a Matrix energetikából, ha valaki ezt ismeri, a kvantum szinkronizációból, és kahunáknak, tehát a havai népnek az energetikai tudásából. Ennek az a lényege, és hogy a nagyon régit a nagyon újat összehozzuk, hogy amikor mi egy térben vagyunk, és mondjuk így egy cselekvés közepette, számtalan lehetősége van annak, hogy én a következő másodpercben vagy percben mit csinálok, mi határozza ezt meg. Ezt valószínűségek határozzák meg, ezt úgy is mondják nagyképűen, hogy valószínűségi függvények.
Na most, ha a valószínűségi függvényt össze tudom omlatni, tehát végtelen a valószínűségi függvények száma, mert végtelen dolgot tudok csinálni, mert szabad akaratom van. Igen ám, de amikor gondom van, akkor én saját magamnak nem tudom a jó megoldást. Miért? Mert innen nézem. Mert ugye erről a jómúltkor már volt szó, hogy az én gondomat a gondviselőmnek, ha kiadom, hogy oldja meg, ő onnan látja, hogy lehet, hogy te 1 milliót kértél, de ha ezt csinálod, akkor 10-et kapsz. Lehet, hogy te azt kérted, hogy, de ha ezt csinálod, akkor sokkal jobb lesz. Tehát van egy olyan szellemi vezetés ennél a technikánál, majd be fogom mutatni mindjárt, és akkor van vége is, hogy megkapom a fönti segítséget, mindenféleképpen, és én azt ugyan tized másodpercekre vagy percekre engem programozva, de sikerül a következő percben már azt csinálnom, amit a legjobbnak látnak. És nem én, mert én nem tudom a legjobbat. Tehát az csak az ego. Nem tudom a legjobbat, mert nem tudhatom. Erre mondatom én azt a jelentkezővel, ugye ebbe a pillanatba, hogy tessék azt mondani folyamatosan, hogy legyen meg, ami lehetséges. Ez a lényege. Én meg azt mondom, hogy legyen meg a ti akaratotok. És ez egy pár perc, és tökéletesen működik. Alkalomattán még akkora energiákat kapunk, hogy aki nem kell, hogy a harmadik szeme nyitva legyen, de aki jól látja az energiát, amikor megkapja valaki. Na most, abban a pillanatban, amikor összeomlik az összes valószínűségi függvény, csak az az egy, amit nekem meg kell tenni, az maradott, akkor ez az összeomló valószínűségi függvények halmaza egy hatalmas energetikai löketet ad. Ezért van az, hogy egy segítővel dolgozom, mert abban a pillanatban dől. Akkor meg kell fogni és visszaállítani. Ugye, és először tisztogatni kell, akkor nagyon sok mindent kell csinálni, és folyamatosan jön le. És ez egy pár perc alatt vége is van. És olyan, tényleg, mint hogyha szuggesztió alatt lenne, pedig csak neki azt kell csinálni, ami az ő dolga. És a másik, hogy mikor teremtem meg az ő valóságát, és ez a másik lényeg, hogyha a két ponttal én, mint szemlélő, beigazolom. Tehát én, mint az egésznek a szemlélője, én teremtem meg azt, ami az ő valósága lesz. Ez a kvantum fizika ezt tökéletesen leírja. Egy a lényeg, hogy nem azt kell mondanom, hogy mi legyen, hanem azt kell mondanom, hogy mi a rossz. Józsikám azt mondta, hogy mi a szar. Kész. Azt kell megnézni. És abba kell először beleírnia magát, és onnan alakul majd ki az, ami aztán neki jó lesz. Úgyhogy azt szoktuk mondani, hogy mindenkinek van valami gondja. De minden megoldható. Minden megoldható, ez matematikailag is bizonyítható, és a valóságban is. Egy a lényeg, hogy mindenkinek, tehát én, aki fölkérem, és aki kezdeményező vagyok, és a jelentkezőnek is, tiszta szándéka legyen. Nem kell más. Tiszta szándék. És már meg is van. És a legfontosabb az nem az, hogy mi legyen, hanem most mi a szar. Amin akarok változtatni, de nem tudom, hogy merre, mert biztos, hogy nem jót mondok. Na most, ha beleegyeztek ebbe, és akkor még elmondom, ugye ez lehet anyagi, egészségügyi, párkapcsolati, és akkor ehhez, családi, ehhez tudunk menni. Ha valakinek van ilyen gondja most és itt, egy kötőjel kettőt elvállalok, hogy itt az Erzsi segítségével, ott is együtt voltunk, bemutatjuk, ha gondoljátok. Na, ki volt ez a három? 1, 2, 3. Ott volt a harmadik. Akkor innen kezdjük, jó? Jaj, ezt vigyük a réba. Fölkeltem és kár volt.
Jó. Na, Erzsi, gyere. Beállítalak, jó? De gyere hozzá. Jó. Oké. Egyet kell, azt a izét, azt tegyük arra, mert az nem biztos, hogy jó helyen van. Egyet kell, hogy megengeded magadnak, ez a lényeg, hogy dőljél. Jó? Tudod, hogy mi az, ami nagyon rossz most. Jó. Gondoljak arra, ami problémám van. Majd mindjárt mondom, hogy mit kell csinálni. Ide álljál, Erzsi, légy szíves. Úgy, kicsit hátra. Most ne csak menjél le a szemed, hogy eredd el magad, dőljél, mert az Erzsi itt majd meg fog. Dőljél hátra. Dőljél. Te meg engedd. Jó, és most vissza. Ennyi. Ennyi az egész. Ezt csak egy erőtérbe tudjuk megcsinálni. Azt is el tudom nektek mondani, hogy milyen ez az erőtér. A teremtés áldásos fénye az, ami itt ebben a pillanatban dolgozik, és ezt le kell hívnom, méghozzá a teremtés áldásos aranyszínű fénye. Hú, érzem az energiát már nagyon. Hú, mi jön le? Ezt mond hangosabban nem értik. Érzem az energiát, ami jön le, nagyon erős. Hú, egész, elkezdtem bizseregni. Az egész testem, fejemtől egész lefele. És akkor most ide tesszük a kép. Ide elképzelsz a tenyeredbe egy üveggömböt. Igen. Az üveggömbbe bele látod, bele éled, mint egy kis filmet, azt a rossz ér, azt a rossz történést, érzést, bármit, és egy darabig itt álljunk meg, hogy mint egy filmet próbáld meg belejátszani a gömbbe, csak ennyi. Szóval belejátszottam. Hát most van energia, mert én is dülöngélek. Erzsi? Van. No? És akkor ezt így, ami most van, csak a tövédeket, a szívcsakrádba tedd bele. Szívcsakrádba tedd bele. Jó. Engedd a kezed. És most csak annyi az egész, és folyamatosan annyit kell mondanod, hogy legyen meg, ami lehetséges. Magadban ezt mondod, és közben gondolsz azokra a képekre. És közben én meg azt mondom, hogy legyen meg a ti akaratotok. Jó. Várjuk meg egy kicsit. Ez érdekes, mert ilyenkor jön az átíródás. Köszönöm szépen. Jó. Jó, ott van. Hogy? De azt a sok rosszat, amire gondolunk, azt teszünk. Vagy itt elmondom, persze. Jó, már itt van minden, most az, neked is az a dolgot, hogy tudod, hogy mi az, ami. Igen, nézzük meg az energiát. Üveggömb, de csak oda szemed, és beleéled azt a rosszat, sok rosszat. Aha.
most meg fogod még magad megkezdődni. Beletesszük a szép csakrántot. Úgy. Szólja, hogy helyezzed benne. Rakjad, mennyi. Folyamatosan annyit mondasz, hogy legyen meg, ami lehetséges magadra. Nyugodtan dőjjél. Meg fogja dőlni. Dőjjél, nyugodtan. Úgy. Megfog, erős. Csináltam úgy, hogy valaki fogta magát, amikor a vége volt. Nem lehetett abba hagyni, úgy nevetett. Mondtam, hogy ültessük el, mert valami baj. 5 percig nevetett, és végig kinevette magából. Ugyanez meg volt sírásban is.
Hadd jöjjön. Most már benne vagyunk akkor. Azt a sok rosszat, ami van, és beleképzelsz egy üvegkömböt, és hiad el, lásd, hogy ott ezek a történések vannak. Megvan? Tegyük be a szívcsakrádba. Folyamatosan, amíg nem szólok, azt mondod, hogy legyen meg, ami lehetséges magadban. Megérezze, hogy mi ez, mert az meg kell tapasztalni. Jó, aztán egy időre befejeztük. Miklós? Most egyelőre leülünk, jó? Már most én merültem ki. Én próbálok? Jó, ne, még ne. Hagyj üljek le, jó? Azért itt... Hogy? Persze. Na, Miki bácsi, ilyen még itt nem volt, mi? Nem, meg mondd a lényegét. Na, és akkor... Mindjárt, Miki, várj. Report szinten, hagyj kérdezzem meg, ki volt az utolsó, tessék? És a fülem, és a hátulról. Energia.
Igen. Nekem még most is remeg a gyomrom, az egész belső része. Nekem az egész testem. Tessék kiélvezni. Tessék kiélvezni. Nem, itt a végén kaptam egy akkora ütést, hogy igen, úgyhogy... Na, na most amit föl akartam ajánlani, ugye, következőkre, ebből is tudunk csinálni, megkaptam a lehetőséget. Hát özvegy, nem özvegy, mindegy, az Anikótól taníthatom. Egyszer már tanítottam, megmondom őszintén. Hányba volt az Erzsi, ott volt? Hát 15-ben kezdtük. 15, ez szóval 16-17. 16. Ez egy nagyon jó. Úgy képzeljétek el, hogy idősek voltak. Tényleg nem ez, hanem még idősebb. Azt mondta Manus, hogy egyszerűen lehetetlen, hogy ő így fogja és megdönti a másikat. Azt mondja, ezt nem tudja elhinni. Majdnem elsírta magát, azt mondja, hogy most akkor melyik kezem meg... Tudod, a Laci? Maci. Egy nagy darab építész. Na most jön az érdekesség, és akkor majd mindjárt csináljuk, hogy amikor elkezdünk profivá válni, ezt mondjuk egy 4 óra után mindenki tudja csinálni. Most szólok. Tehát ez 4 órán belül megy. Csinálunk ilyet? Szenzációs. 4 órán belül. A következő X napon belül jön az az érdekesség, hogy magunknak is meg tudjuk csinálni, mert ezt tessék elképzelni, hogy akkor mi van, amikor én ezt akár napról napra teremtem a holnapot. Ezzel a holnapot teremtem. Hajlandó vagyok itt ezt, hogyha erre igény lesz, szintén. Mondjad. Azt szeretném volna én kérdezni, hogy ezek a Reiki 1-es, 2-es, 3-os tanfolyamok, vagy nem tudom, hogy te hogy nevezed. Meg kell, ez tanfolyam egyértelmű. Tanfolyam, hogy ezekről van-e valami szó, hogy itt ebbe a körbe. Hát én a Mikitől megkérdeztem, hogy lehet-e ilyen. A Mikinél kell jelentkezni, kitalálunk egy időpontot. Ez azért úgy néz ki, azt nem mondtam, hogy körülbelül 9 óra tájt el kell kezdeni, és akkor én tudom vállalni, hogy 5-ig befejezzük, de olyan dél körül van az avatás. Érdekes módon, amit úgy elmondok, meg legyakorlunk. Ugye itt az a izé, hogy hát ennél semmivel se többen, inkább ennél egy kicsit kevesebben kell, hogy legyünk, mert itt egymáson, főleg az első izénél egymáson kell gyakorolni. Mondok egy érdekes dolgot, a második részben van ugye a szimbólumokkal való dolgozás. Most a szimbólumokkal való dolgozás nem olyan, hogy van 3 szimbólum és megtanulom. Az utóbbi időben jó helyeken, mert a Dharma Busztista Egyháznak a ima helységébe csináltam, mert rettentő jó energiák voltak, és jött Koppány Láma, az egésznek a feje, aki végeredményben egy iskolának is az igazgatója, a buddhista eszert, és azt mondta, hogy ő be van avatva, gyere azért be, jó? Gyere azért, megnézzük. 1 órát pluszba kellett csinálni, mert egyszerűen be volt avatva, csak nem tudta, hogy mit kell csinálni. Tehát egyszerűen a izéknél a második nem eltévejedett. És akkor rájött, hogy ja, akkor tudom, hogy ez azért nem ment, mert... Tehát itt a... Na, nagyon jó. Ennek egyébként nincs köze a symbol healinghez, ugye? Hogy? A symbol healinghez. Azt nem tudom, micsoda. Jó, na, akkor ki lesz még ő és ő, jó. Álljál meg. Álljál meg. Most annyira gyered belmozdod, úgy, és a Erzsi azért meg tud fogni, és úgy engedd meg magadnak a dőlést, és dőjjél. Dőjjél, nem fog edesteni. Jó. Na, most becsukod a szemed. Ide képzelsz egy üveggömböt, és azt a rosszat, amire úgy gondolod, hogy nagyon rossz, azt az egyet, mint egy kis videót. Ez a magamban lévőt, a külvilágban mi? Hát van, a témaválasztás az, hogy van egy rossz dolog, amin változtatni akarsz. Anyagi, egészségügyi, családi, kapcsolati, teljesen mindegy, valami egyet.
és annak az eddig megtörténő rossz videóit ebbe belerakod. Tehát az üveggömbbe látod, hogy mi a szav. Na, ez a lényeg. Muszerűen. Tessék csinálni. Megvan? Tegyük be a szívcsakrádba. Úgy. És hogyha érzed a szívcsakrádba, akkor engedd le a kezed. És ettől kezdve mondod, amíg nem szólok, hogy legyen meg, ami lehetséges. Ellenállók. Majd mindjárt kérdezlek. Tessék? Ezt magunknak hogy tudjuk csinálni? Tehát a következő érdekesség, mindjárt elmondom. Hát úgy nem, hogy csak az elemeket át tudjuk venni, ugye? Neked milyen érzés volt, Miklós? Mindjárt, hogy csináljuk meg. Beleképzeljük az üveggömböt, vagy csak ugye szemünket, és beleképzeljük ezt a kis videót, ami a szart tartalmazza, tehát a rosszat, ami jó, képzel bele. Lásd bele. Megvan? Tegyük bele szép csak ember. És szóljál érzed bent, hogy ott meg. Jó, engedd el. Most magadban folyamatosan annyit mondasz, hogy legyen meg, ami lehetséges. Amíg nem szólok. Na, Miki bácsi? Én azt éreztem, hogy lefölmegy. És egy olyan, hogy mindenhol ugyanazt éreztem. Nincs az, hogy itt jelni volt, mert lefölmegy. Igen, hát ez elvileg kapásból ugye hibát javít. Egy referenciát tölt vissza, ugye? Most mondjam. Tele voltál blokkkal. Az mind blokk.
az mind blokk, nem kapta megfelelő energiát, gondolod, de agyalapi mirigy, semmi. Tehát ez kellett, és ezek tudják blokkolni az érzelmi életet, meg hát végeredben blokkolják a cselekvésedet is. Igen. Tehát tudják blokkolni, tehát ez az, amikor más vezérel. Akkor ezért nem éreztettem semmit, mert nem volt blokk benne? Te éreztél, csak baromi egyszerűen ment. Te tudod, hogy milyen témát vettél föl. Semmi gátot nem éreztem. Igen. Keresztül. Nem szabad, hát nem is szabad, itt volt nagyon sok gát, biztos láttátok, hogy amiben ő belefeküdt, rögtön ott izé volt. Változik az arcod, ami annyit jelent, hogy most sok minden lejött. Itt érzek bizsergés. Aha, azaz. Tehát ezek nagyon érdekes dolgok, és akár érdemesebb talán sűrűn is megcsinálni, vagy megcsináltatni, mert folyamatosan és szisztematikusan tisztít. Tehát ez ilyen szempontból tisztít, illetve benne van az, hogy na és akkor holnap mi lesz, vagy a következő percben. Tehát egy bizonyos olyan utat, a célhoz vezető utat jelöl ki, hogy most ez lesz. Tehát én a holnapot sose kérdezem meg, de azt mondom, hogy... Nem megkérdezni kell, persze. Így van. Ugye én egy kapcsolat, kettő személy kapcsolatára fókuszáltam, és nekem az egész testem remegett, olyat éreztem. Végigment az emberi. Most kezdek megnyugodni. Hát először tisztít, ugye, mert egy zavaros energetikánál nem lehet semmit se csinálni. Most hogy vagy? Én nekem elmúlt ez az idegés. De jó darabig megvolt, jó darabig, így fölsötesben. Hát, ameddig le nem szedte azokat a sallangokat, ami másfele befolyásol, rossz felé befolyásol, addig ez működ. Ezek nagyon nagy energiák. Én először arra figyeltem föl, mert, hogy mondjam, teljesen kíváncsiságból mentünk el, és valahogy olyan szögbe ültem, hogy amikor a Józsi lehozta ezeket az energiákat, láttam hirtelen, hogy mi jön le. Mondom, hát ezt nekem meg kell csinálni. Hát én most éreztem. Szenzációs. Tehát amit én éreztem most, azt a... Annyira erős energiát hoztál le. Tehát tényleg. Tehát így, fú. Nekem nagyon jó volt. Én köszönöm, mert nekem ez egy élmény is volt, meg a gyógyulásom is. Ez mindenkinek élmény különben, mert az energia, hogyha az úgy jön, akkor az tényleg üti az embert, mindenféleképpen, 100%. És nagyon jó energia, tehát tényleg jó érzés volt, legalábbis nekem. És akkor változás fog beállni? Hogy? Változás lesz, ami... Hát végeredményben azért jöttél oda, hogy legyen meg, ami lehetséges. Igen. És te mit éreztél? Ezért jöttél oda? Erről az nem mondta el mi az egészet. Te még nem mondtál semmit. Igen, az én csendesen vagyok. Nem mondta, én megérezted, hogy elég sok minden van. Hát sok minden volt. Elég sok minden osztom, de hogy volt. Az rögtön látszott, meg ilyenkor, amikor ez a két pont van, tehát egy a lényeg, ugye úgy tanítják, és ez az érdekes, hogy ez a, mit tudom, a napjaink terméke, hogy ha két pontot én ki tudok jelölni, azzal jelölöm ki azt a helyzetet, ahol vagyok. De mivel én vagyok a szemlélő, azt a helyzetet, mint szemlélő megteremtem. Tehát neked volt egy kívánságod, és én azzal, hogy beazonosítottam a két ponttal magam, meg ugye fogtam a válladat, meg az aurádba kerestem, hol van az a másik pont, amelyikkel megteremtem azt, amit a jelenlétemmel, mint megfigyelő, meg tudok csinálni. Na ennek ez a lényege. Ezt egyedül is meg lehet csinálni, csak meg kell érteni először. A Jóskának az a brutális jó dolga, hogy ezt összeszedte. A kahunák különben annyit csinálnak, hogy amikor ez eldől, hagyják és lefektetik, és ott hagyják. Én megmondom őszintén, annak idején vitatkoztunk róla, hogy igen, az nem jó, mert mi van akkor, ha tényleg kiakadt fönt, és nem kell föl? Akkor mit csinálunk? Tehát amikor nem is egy hipnotikus, hanem még a fölötti részre sikerül neki elmenni, akkor most ott marad, vagy mi van? Tehát ezért nem engedjük le teljesen. Most ami a kulcsa az egésznek, az pedig a magyar nyelv.
A teremtés nyelve az csak és kizárólag ős magyarul szól. Nincs különbség. Hogyha én olyan mondatot mondok ki, aminek a minden szava minimum megkérdőjelezhető, vagy egy-egy szava, akkor már maga a teremtés, az, hogy én lehozom a éterikus szintről, nem jöhet össze, mert nem tudom lehozni, mert pontatlan vagyok. Csak és kizárólag a pontossággal. Ezért a gondot ezért hoztam föl, egyszer-kétszer már ezt elmondtam, hogy nagyon-nagyon fontos, hogy pontosan fogalmazzunk, mert pont a teremtés az, mert ha rosszat mondok, mondjuk a szerve, illetve hát az elme az úgyse tolerálja, de akkor lehet, hogy hülyeséget csinálok, nem szabad megengedni. Csak és kizárólag a pontos dolgokat lehet. Oda meg az a válaszom, hogy amikor ezt egy jó pár tucatszor neked sikerült másokkal megcsinálni, akkor jött ez a pillanat, akkor jön el ez a pillanat, hogy saját magadnak leszel a megfigyelője. És ugye egyrészt meg kell csinálnod azt, mint a jelentkező megcsinálta, be kell tenned, utána saját magadon meg kell keresned a két pontot, és egy olyan egyensúlyi helyzetbe kell ülnöd párnára, vagy valamivel még érdekesebbre, hogy dülöngélni tudjál. És akkor te fogod tudni, hogy jött a hullám, tehát az energetikai hullám, vagy nem. Na most ahhoz tényleg sok gyakorlat kell, de működik. Tökéletesen működik az is. És ülve is lehet? Ez csak ülve lehet. Azt állva nem tudod csinálni, mert erre sem. Egyedül erre sem. Ez csak ülve, mert akkor tudod megfogni derékból. És legyen háttámlás szék. És átkokat, vagy valaki ezeket mind akkor lehet. Hát általában az ilyen átkokat, meg negatív energiákat pozitív energiával el tudunk küldeni, hogyha ha nem annyira csúnya fekete mágiás. Akkor el tudjuk. Érzette, látod, például most így többen voltunk. Most, hogy valamelyikünkön érezted, vagy láttad, hogy van ilyesmi? Itt ilyen nem volt. Itt általában ilyen fizikai gondok voltak. Az első és legfontosabb, hogy én is gyakran, de tele vagyunk blokkokkal, energetikai blokkokkal, és borzasztóan kiüti a szervezetet, tehát azt nagyon nem szereti. Nálam mit éreztél? Tessék? Nálam mit éreztél? Az egy nagyon komplex probléma volt, külön nem tudtam szedni. De ebbe az a brutális jó, hogy nem érdekes. Tehát nem érdekes, egybe csinálja. Tehát nem bontja szét, hanem egybe. Igen. Meg is változott az arcod, mint ahogy mindegyik őtöknek, aki kim volt, megváltozott az arca, mert eleve lement róla az a blokkolásos, negatív energiás bármi. Igen. Ennek aztán vannak nagyon érdekes folyományai, mert ugye ez végeredményben az egyes szint, amit most itt láttok ebbe a kvantumtudat. Most már tudjuk, hogy a kvantumtudatmezőt hogy lehet. Tehát a tudatmezőbe nyúlok bele itt, illetve nem én, hanem megkérem, hogy nyúljanak bele, mert én nem tudok. Most ennek a következő része meg az, hogy például történt valami valamikor, majd mindjárt mondok egy érdekességet, ami befolyással van a mai napomra, az akkori történés. Negatív volt, esetleg lehet, mit tudom én, lelkiismeretfurdalásom, de egyéb más trükkös dolog is. És amíg azt nem változtatom meg a múltba, addig nem fog a holnapon megváltozni. De ez az a bizonyos technika, amivel meg tudom változtatni. Mondok egy érdekeset. Anyám meghalt, mindegy, és két éve, és nehezen éltem meg. Vissza kellett menni oda. Vissza kellett menni, és azt a hangulatot meg kellett változtatnom. És annyira megváltozott aztán a hangulatom, hozzáállásom, stb., amit mindenkinek tapasztalni kell, hogy nem szabad belemélyedni ezekbe a dolgokba. Tessék változtatni, azért van. Azért találták ki, azért tanultuk meg. Úgyhogy nagyon nagy segítség, nagyon nagy segítség. Még van egy kérdésem, hogy amikor arról van szó, hogy akit gyógyítani kell, ő gondoljon arra, hogy történjen meg, ami megtörténhet,
a változás érdekében. Nem. Más, teljesen más a logikája. Arról van szó, hogy tudom, hogy ha gyógyításról van szó, igen, hogy valami betegség, nem tudnak rajta segíteni, de mindegy, rák, kutyafüle, bármi. Rákot nagyon egyszerűen csinálja különben, hogyha nem veszélyes. Tehát, hogyha... A lehető az a lehető legegyszerűbb ilyen szempontból, mert ott energiával nagyon sokat tudunk tenni. És olyankor azt a nyüglődést kell beleképzelni a két kezünk közé az üveggyőbe, amiben voltunk, hogy jaj, de rossz volt, jaj, de szenvedtem, jaj, de, és előtte elkértem, hogy legyen már meg, ami lehetséges, de nyilván a jó, mert ugye itt a rosszra nem gondolunk, mert ez az energia a rosszat meg se engedi. És amikor ezt beteszem a szívcsakrába, akkor azt már dekódolták. És már tudják, hogy mit kell csinálni, csak el kell indítani a lehozatat. Tehát a éterikus szintről, amit én nem tudtam elképzelni, de ugye hát nem a fölöttesén mondjuk, hogy a szellemvilág leküldött nekem, azzal, hogy én vagyok a megfigyelő, és a két ponttal a mostani pillanatot beazonosítom, ezzel én vagyok a társteremtője az egésznek. De nem a te gondodnak a társteremtője, hanem a szellemvilág társteremtője. Mert én vagyok az, aki a nullponti energián keresztül ezt megnyilvánultá tudja tenni. Én, mint megfigyelő. Igen, és a szellemvilág megnyilvánulásába ellentétes energiák nem szólhatnak már bele. Nincsenek. Abban a pillanatban, hát érezte mindenki, hogy itt olyan energia van, hogy itt nincs olyan negatív. Tehát abban már, tehát ott csak a tiszta energia. Aranyszínű energia, az tiszta. Igen. Ez abszolút csak a tiszta. Értem, csak hogy valami támadás... Nincs, ilyenkor nincs támadás, ilyenkor csak védelem van. Ilyenkor védelem alatt, az egész társaság védelem alatt volt, de itt főleg mind a hármunk rá, hát külön lekérem mind a hármunknak a külön védelmet. Tudom, vagy sejtettem, vagy érzem, vagy valami, csak hallani akartam. Jó, lehet, hogy valaki így érti meg, tehát semmi gond nincs ezzel. Tehát itt, mint általában az ilyen pozitív jellegű dolgoknál mindig védelem alatt cselekszünk. Na most nagyon sok olyan energia átadás, energia adási tevékenység van, amikor nagyon kell figyelni, hogy megvan-e a védelem. Ugyanis az is létre tud jönni, ha nem vagyunk eléggé óvatosak, mint például, amikor megy az ember kocsival, oda jön hozzá egy teljesen mindegy, egy kéregető és kér pénzt. Most ha adsz neki pénzt, ha nem adsz neki pénzt, lehet negatív, kimenetele az egésznek, mert abban a pillanatban, hogy fölvetted vele a kapcsolatot, teljesen mindegy, hogy adtál vagy nem adtál, ő róla ezen az energetikai szálon átveszed az összes, és ez mindenki másra is igaz, az összes negatívumot úgy, hogy nem is tudsz róla. Tessék? A sajnálat a lehető legrohadtabb, ami létezik ebben a helyzetben, mert az még ezt föl is gyorsítja. Azonosulsz benne, belegézel magad a helyét. Van-e? Tökéletes is játszod a szerepet. Tessék? Tökéletes is lehet játszani a szerepet. Persze. Van-e még valaki olyan itt a teremben, akinek nagyon gáz valamije, és most át kéne alakítani? Kétszer nem csináljuk, szívem? De mondjad azért. Micsoda? Azt hagyj, figyelj, ne figyeljél oda. Ne figyeljél oda, mert... Zolit is megkérdezni, mert Zoli érdekes ember. Tudom. Azt hagyj békén, ne gondoljál rá. Az magától fog elmenni. Na, Erzsók, gyere akkor. Egy kicsit csücsenje le, és akkor... Nagyon nem.
Beleéled azt a rosszat, amin változtatni kell. Nézzétek meg az arcát. Itt is sok gond volt nagyon. Nézd az arcát. Egész más lett. Sok gond volt. Még egy kérdésem van, ha több problémám van, akkor ezt mindig... Mindig egyet teszek ezzel vele, aztán utána esetleg, de több problémát egyszerűen nem oldanak meg. De mondd el a Zolinak, hogy mit kell csinálni. Mindjárt. A következő kell csak csinálni, hogy amin akarsz változtatni, azt a rosszat. Azt elképzeled, beleéled magad, lecsukod a szemed, itt egy üveggömböt elképzelsz a tenyeredbe, és beleéled, mint egy kisfilmet, a rosszat. Tehát ami megtörtént, a rosszat. Éld bele. Benne van? Igen. Tedd be a szívcsakrántra. Szólja benne van. Bent van. Jó, emingedd le a kezed. És most folyamatosan magadban mondd, hogy legyen meg, ami lehetséges. Engedd meg magadnak az űrést.
Köszönöm. Miklós, jössz nekem segíteni? Akkor megcsinálom én is. Jó. Persze. Legalább 5 éve nem csinálom. Mikor kedvet kapunk? Egyszer egy üzletben így. Jó. Jó, itt legyen a kezed, hogy... Jó, akkor megengedd, beállj magad egy bőjét. Ja, meg. Engedd jobban. Jobban elengedheted. Vigyázz, mert azért itt elengedheted. A golyó. Üvegünk, beleképzeled a szart. Na. Nagyon köszönjük. Tényleg gondoltam némi ajándékként. Mert ezt amióta Józsi meghalt, nagyon nem reklámozzák. Szerintem én voltam nagyon kevesek egyike, aki megkérte a párját, hogy mert ők ketten voltak végeredményben, ketten dolgozták ki, hogy mi van akkor, hogyha én ezt mondjuk úgy, hogy hivatalosan, tehát ilyen körben elkezdem és újra tanítgatom. Azt mondta, hogy hát végeredményben látták, hogy mit csináltam, meg hogy csináltam, úgyhogy lehet. Úgyhogy nincs ellenvetés. Tehát a jövőre nézve ez is egy lehetőség, hogyha valakit ez érdekel. Itt ez az egyes. Maradjunk annyiba, hogy ez az egyes fokozat durván, ugye a saját magunk kezelésével. Van a kettes, illetve hát egészen pontosan egy A-nak nevezte ezt a Józsi. Van az egy B. Azok a dolgok, amikor vissza tudunk menni, amikor bizonyos ránk, mondjuk főleg ránk nézve negatív dolgokat megváltoztatunk. A saját magunk előmenetele a holnapi, meg a holnap utáni minőségű létünk érdekébe. Aztán van még, hogy az a kettes már, az már egy kicsit még durvább, ott a bolygónkra is el tudunk menni, és nagyon sok mindent tudunk cserélgetni, sőt, itt valamilyen szinten, hogyha véletlenül lennének hibás gének vagy DNS-ek, tudunk cserélgetni ezzel a technikával. Tehát igen komolyan bele tudunk lépni azokba a dolgokba, szinte, ugye, hogy szokták ezt mondani, hogy génsebészetig el tudunk menni ilyen szinten. A megfelelő helyen, a megfelelő bolygón, hát az már egy igencsak fölturbózott dolog. Az ilyen szellemütétre gondolsz? A szellemütét az egészen más. Azt is lehet, de ez nem az. De ez nem az. A szellemműtétet is csinálom, hogyha valakit érdekel, de az egy egészen más technológia. Még csak nem is hasonlít, annak ellenére, hogy nagyon hasonló, de nem hasonlít rá.
Itt nagyon-nagyon fontos ez a dolog, hogy tehát ez a dolog, amit itt láttatok meg, aki részt vett benne, ez csak és kizárólag akkor tud létrejönni, hogyha meg tudok teremteni, vagy le tudok hívni egy ilyen térerőt, egy ilyen energetikai hálót, amiben benne vagyunk, mert általában egy tevékenység, egy bármi csak és kizárólag egy térerőben tud létrejönni. Hogyha ezt nem hozom létre, akkor egyszerűen semmi nincs, mert nincs, ami reagáljon. Itt ugye a szívcsakra is nagyon sok minden benne van, mert ott is a torziós térerők, stb. Dolgoznak, de ez itt mindenki érezhette, aki ott volt, meg talán aki nem volt ott, az is érezte, hogy itt brutális nagy erőt lehet lehozni. És még a tetejében ugye ez olyan, hogy lehozom ugye a segítőnek, lehozom magamnak, lehozom a jelentkezőnek, és ezt összekapcsolom. Először azért kell nekem ott érdekesen dolgozni, hogy összekapcsoljam, és egy teljesen zárt burokban legyen egy hatalmas energia, és különben aki látja, az folyik. Tehát, mint hogyha a forrásból folyamatosan jönne, és tölt, onnan nem nehéz ilyet kapni, hogy rögtön, ugye maga az energia fogja, és átüti a blokkokat. Na, hát, kérdés... Az előzőre, amit mondtál, ezelőttire, az az idősikről beszéltél? Mikor? Most, az ezelőtt, hogy még a tanfolyam, hogy mit akarnál tanítani. Tehát most, amit csináltál, gyógyítást, azelőtt mondtál most az előbb valamit, hogy mit fogsz még, mit szeretnél. Azelőtt a reiki volt 1-2-3. Nem, de mondd a konkrétabban. Most nem tudom, mert én az idősikre gondoltam, hogy ott... Nem a forrás. Ennek a kvantumnak a további része? Hát amit most ezelőtt mondtál, hogy még téridőt? Valamit tanítasz második fokig. Igen, az. Igen, az időségről volt szóval. Ezt most nem tudom. Erre most nem tudom a választ. Ez, amit most csináltatok, ez volt az egyes, ennek a kvantum. Ezelőtt mondtam valamit. Hát a reiki volt ezelőtt. Igen, de nem így mondtad, és na mindegy, akkor lehet, hogy én ezt Ez az egy A, van az egy B, ami egy kicsit trükkösebb, de ebből a tudással már ott is el lehet boldogulni, csak ott sokkal több érdekesség van. Tehát különböző élethelyzeteknek a megváltoztatása. A múltban, de olyan, hogy kvázi ezt tudjuk a jelenbe is hozni. Ez akkor az idősíkról van szó, hogy a jelenbe meg a múltban? Hát, ha így vesszük, akkor dehogy nem. Hát idősíkről van szó, dehogy nem. Aztán jönnek a bonyolultak, hogy mondom, egészen a génsebészetig el tudunk menni. Tehát, ha van olyan, sőt, különböző hiedelmek, tehát amik bent vannak, beülnek a fejünkbe, azoktól is meg lehet szabadulni. Tehát azok olyanok, hogy amik hátráltatnak, azt konkrétan még le is küldik nekünk, hogy melyik az, akkor törőjük, és akkor kapunk egy sokkal tisztább dolgot, egy sokkal egyértelmű, meg előrébb mutató dolgot. Tehát itt ilyenek. A harmadik szem megnyitását tesz. Az ebben nincs benne, viszont ezek a gyakorlatok elősegítik. Elősegítik. Igen. A reikinél is az energia, meg itt is az energia elősegíti. A harmadik szem megnyitásához viszont más is tartozik, tehát ott kell egyfajta belső fejlettségnek is kell lenni. Valakit rá tudsz vezetni arra, hogy megnyíljon a harmadik szemed. De a lelked nincs fölkészülve, de nem biztos, ez annyira nem egyszerű azért. Nem, tudom, ez annyira nem egyszerű. Valaki akar? Igen, mondja. Tiszta 3D-s dolog. Beszéltünk a magnézium bor kérdéséről, ezt két mondatban tisztába tudnánk akkor tenni. Tehát a magnézium és bor aránya. Bórax. Nincs arányban a kettő, általában nem arányban csináljuk. Kétféle megközelítése van, kétféle dolgot tudunk csinálni. Egy fönntartó, kettő terápia. Na most a fönntartó az általában mind a kettőnél egy-egy liter tisztított vízhez, körülbelül egy-egy kávés kanál kell a magnéziumból is, meg a bórakszból is, de külön-külön.
és 20 perc fél órának el kell tenni a kettő bevételénél. Mind a kettőnél a fönntartónál, hát nem, mert a bóraxból fél deci a fönntartó, a magnéziumnál egy kicsit több, mert ott 33 gram kell egy literbe, ugye az a legutolsó dolog, amit publikáltam, és abból este is és reggel is egy bögrényi, tehát ezt mondtam, hogy olyan egy, másfél, két deci, azt mi, azt a saját magának kell, igen, először kitisztítja a szervezetet, igen, a magnézium az ilyen. De ez ízületre jó, nem? Tessék? Ez a bórax az ízületre jó. Nem, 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 bórax, nem. A bórax általános, a bórax eltünteti a gombát a szervezetből, a gombákat, a vérből is, eltünteti a vírusokat, meg a káros baktériumokat. És ezen kívül még számtalan pozitív hatása van, a könyvben azt eléggé szépen kilistáztam, úgyhogy a pajzsmirigyre is jó állítólag. Persze, a magnézium... Majd beszéljük már hát a arányokat, jó? Mert a könyve nem egyértelmű. Még mindig egyértelmű, csak precízen kell olvasni. Nem tudtam kiszálozni belőle. Kétféle dolog van. Egy. A terápia. Igen. Akkor maradjunk annál, hogy fönntartó. A fönntartónál, mind a kettőnél, nem. A fönntartónál, a bóraxnál egy liter tisztított vízhez, vagy töltséres vízhez hozzá kell adni egy kávés kanálnyi bóraxot. Ennyi. Abból reggelente fél deci. Ez a fönntartó. A magnéziumból ugyanez, 33 gram, az egy jó pupozott, vagy egy kicsit több, szintén egy liter, de abból viszont ugye 50 kötőjel 60 fölött egy-egy bögre, reggel, este. Mert azt ki lehet tudni számolni, hogy legalább 1000 mg magnéziumot kéne bevinni ahhoz, hogy egészségesek legyünk, hogy föltöltsük a magnézium raktárakat. Tessék? Elemi magnéziumot. Elemi magnéziummal nem számoltam ki, én magnéziumkloridról beszélek. A bóraxnál, amikor terápiáról van szó, ami annyit jelent, hogy 3 napon belül ki akarom pucolni ezeket a mikrobákat, akkor 2/3 kanálnyi, tehát 2/3 kávés kanálnyi bórax kell 1 liter vízbe, de azt egy nap meg kell inni, és háromszor ilyen sűrűségű 1 litert kell meginnom, naponta 1 litert, ennyi. Az a terápikus bórax. A fenntartót azt mennyi időként kell inni? Hogy? Hány naponta? Mennyi ideig a fenntartót? A fenntartót azt lehet, azt valahogy úgy mondtam, hogy 3-4 hétig lehet szedni, akkor 1 hét kimarad, és akkor újra lehet szedni. Tehát a bórax kevésbé mérgező, mint a só, mint a nátriumklorid. Kevésbé. Ennek ellenére pont azért, mert mérgező, nem adják a gyógyszertárba. Csak itt egy érdekes. Én a gazdaboltba rendeltem meg egy vödörre, aha, kiló van nekem ott só. Hát nagyon jó. Bórax. Ja, de azt nem lehet már gyógyszertárba kapni sem. És ez a mondjuk bórax, ez... gazdabolt. Hogy akkor, mikor fönntartó van, akkor ezt 3-4 hétig kell iszogatni. A fönntartót azt végig lehet iszogatni, csak 3-4 hétig egyfolytában, és akkor 1 hét szünet. És ez csak a belső gombákra, vagy ilyen bőr, meg körömgombákra is jó? Tehát a körömgomba szerinted kívülről, vagy belülről jön? Hát belülről is van táplálása, gondolom. Hát hogy ne lenne? Hát hogy ne lenne? Ez a kérdés, hogy arra is. A lényeg az, hogy általában ugye itt akkor volt az első bóraxos láz, amikor kiderítették, hogy gombaágyon fejlődik leginkább a rák. Azt aránylag egyszerűen ki lehet nyomni a szervezetből ezzel. Amit a József körúton lehet kapni? Lehet. Lehet. Bóraxot, meg magnéziumkloridot is. Belsőleg. Igen, igen, igen. Az van ráírva, hogy technikai, de tökéletes. Na és amiről, ha van még ezzel kapcsolatban, bórax magnéziummal kapcsolatban? A lényeg az, hogy ne együtt szedjük, hanem teljen el 20-30 perc a kettő között, és mindezt éjgyomóra. Tehát valamelyikkel kezdjük, 30 perc múlva a másikkal, és egy 20 perc múlva reggeli. Tehát, hogy azért az dolgozzon bennünk.
Na most, amiről még szó volt, és itt már nincs itt a kollega, de mindenféleképpen akartam szót ejteni, az a germánium, szerves germánium, ami a utóbbi két hétben jelent meg a világ magyarságában. Most ott eléggé előre haladott állapotban vagyunk, mert nagyon sok érdekesség van. Én úgy gondolom, hogy az elmúlt két számban, az újság elmúlt két számában igen tüzetesen leírom, hogy mire, hogy jó, és hogy kell ezt alkalmazni, de a szerves magnézium az ugye négy szerves anyag, nem magnézium, hanem germánium természetesen, négy szerves anyagban van legtovább, vagy legtöbbet benne. A ganoderma, vagy pecsétviasz gombába, japánul reishi, a fokhagymába, az első az 800-tól 2000 ppm-ig van a pecsétviasz gomba porba. A fokhagyma az 770 ppm-es, a ginzeng az olyan 400-valahány ppm-es, és még az aloe vera 230-240-nel. Ezt a négyet hozza föl a szakirodalom. Japánban ugye volt ez 67-től, ahol el is nevezték életelixírnek. Újságban le van írva, hogy körülbelül miket, meg hogy, meg kiket, hogy mentett meg. Igen figyelemre méltó hatása van. Igen figyelemre méltó hatása van, azon kívül, hogy fiatalít, azért eltávolítja, tehát mivel olyan hatásai vannak, és pont a félvezető minősége révén, hogy ahonnan, mert a szervezetnek nem jó, ahonnan el kell venni, itt is a elektronoknál tartunk, ott elveszi, ahol kell adni, ott megadja. Éppen ezért van az, hogy például, hogyha megfelelő mennyiséget, és még ebben nem vagyok biztos, hogy mennyi ez a megfelelő mennyiség, fogyasztunk, akkor 50%-kal több oxigént visz a vörös vértest. Ami annyit jelent, hogy 50%-kal több az oxigénünk, az nagyon sokat számít. Általában a nehéz fémeket igen egyszerűen eltávolítja, szintén a félvezető hatásból kifolyólag, tehát kivezeti. Germániumot nem találnak a szervezetben, mert vagy kivezeti, vagy kimegy, tehát attól függ. Tehát maga a fém, vagy félvezető fém, germánium nincs a szervezetben egy darabig se. Egy kilótól se lehet semmiféle mérgezést kapni. A rákot pont azért, mert ott megsokszorozza a rákos sejtben az oxigénnek a mennyiségét, ezért aránylag hamar tudja kiszorítani a szervezetből. Mindenféle öregedést előidéző betegségtől megszabadítja a szervezetet, tehát a Parkinson kortól kezdve ezeket a tényleg az időseket sújtó dolgokat kisöpri a szervezetből, hajat sötétít aránylag hamar, tehát nem egyfajta, hanem egy igen komoly fiatalítást végez a szervezetben, és még számtalan olyan, mit tudom én, a fehérvérűségtől kezdve, számtalan olyan érdekes betegség, vagy az öregséggel járó tünetet fordít meg, és fordítja vissza a folyamatokat, amit idáig nem. Na erre mondta ez a japán, hogy életelixír. Tehát ezt többszörösen kipróbálták, és mit tudom, idős fekvő betegeknek adják Japánba, onnan nem is lehet ezt kihozni, és mindegyik föltámad, föl kell, és éli az életét. Annyit szeretnék hozzátenni, de gondolom, tudod, hogy Németországból származik Germán. Hát maga a fölfedező, ugye, aki, mert a Mendelejev ugye azt tudta, hogy hova kell, de ő nem adott neki nevet, ekaszilíciumnak hívta. Ugye ez a Németországban is Germániumnak. Várjál, a 32-es rendszámú, nem tudták, hogy mi az, és volt egy német tudós, most nem tudom a nevét, le van írva az újságban, aki ugye azzal leírva, hogy a Vaterland iránti tiszteletből
a germán ium nevet adta ennek, a, mert ő állította, állítólag szénből állította elő a legtöbbet. Megvan miért, hogy egy ősi keltai gyógymód. Én legalábbis... Elképzelhető, igen. Abból származik. Igen, igen, igen. És Németországban be van tiltva. Micsoda? Ez a germánium be van tiltva Németországban. Ez biztos, hogy nem igaz. Mert Japánból lehetne behozatni. De Japánból nem lehet, japánok nem engedik ki. Igen, ezért, és hogyha el is kapják a határon, ha például rendelek, én is próbálkoztam. Több 10 000 eurós büntetés van. Büntetés van, mert én is próbálkoztam vele megrendelni Japánból, meg lokál ismerős. Én Németországból kaptam. Hát akkor jó tudom. Ne. Fölmész az internetre, és ott van König, igen, német gyógyszergyár, 100 mg per üzé, 59 euró. De az nem a legerősebb, nem a legjobb germán. Nem az a lényeg, hogy jobb vagy nem jobb. Van, az a... Hát én azt mondom, hogy ez tök mindegy, hogyha már szerves, akkor már tudod a mennyiségét szabályozni. Az az igazság, hogy Németországban a legolcsóbb például a Ganoderma gombának a örleménye, és kilóra lehet hozni. Most éppen abban vagyunk benne, hogy most ugye megvan adva a PPM-be, hogy mennyi a elvileg a mennyisége, de itt elég érdekes számításokat kell csinálni az atomsúllyal. Idáig, akit megkérdeztem, az lepattant erről a kérdésről, tehát akik forgalmazzák meg minden, halvány fingjuk nincs, úgyhogy most, éppen most az Erzsi hívott fel egy vegyészt, az talán megadja a választ. Úgyhogy én annyit tudok, hogy aránylag olcsón lehet nálunk beszerezni a reishi gomba őrleményt, ami kapszulázva van. Ez ugyanaz, mint a ganoderma, csak ez japánul van. Tehát a reishi, japánul a ganoderma, vagy pecsétviasz, ha úgy tetszik. Rettentő sok fajtája kapható Magyarországon is, tehát ilyen 3 és 8 ezer forint között. Aztán jönnek az érdekességek 60 euróért, illetve van ugye 70 ezer forintért. Tehát Az a 150 mg-os kapszula. Igen. Magyarországon lehet szedni ezt a ganodermát pár helyen. Mondd még egyszer? Ganodermát lehet Magyarországon 0 forintért szedni. És igen, tudom, ez Kecskemét mellett van egy, fölvettem a kapcsolatot a csókával. Ez egy hegyi gomba, csak pár helyen lehet Magyarországon szedni, tehát ilyen sima lomberdőkben nincs. Nagyon illatos, meg nagyon érdekes gomba. Szétszedi a fehérvért, vagy a vörösvérsejteket, amik összetapadnak. Igen. És többféleképpen is meg lehet csinálni. Tavaly én szedtem egy helyen, és pont úgy voltam, hogy nem értem haza a gombával, egy több friss és eszmertne érdekes gomba, mire 3-4 nap múlva hazaértem, ugye már tönkre ment. Tehát ha frissen van megcsinálva, akkor szerettem volna mondani, igen, hogy az előbb fel lett sorolva a germániumnak a hatásai. Igen. Nekem beugrott egyből az ormus. Micsoda? Ormus. Hát a fehér arany, ugyanezt tudja. Ezeket a hatásokat mind tudja az ormus. Dehogy nem, csak ahhoz hogy lehet hozzájutni? Ez a monoatomos arany, erre gondolsz? Igen, tehát a fehér por. Igen. Van krémbe is, meg folyadékba is. Aha. Háromféle hormuspont húl, és a Krisztiának itt előadják. Igen. Na mindegy, most még lesz egy, mindjárt lesz még egy folytatása, mert most itt az a lényeg, hogy az adagolás, tehát azt tudjuk például, hogy egy mondjuk egy normális ember 20 mg-tól 1500 mg-ig szedje, attól függ, hogy hol kezdi el érezni a hatását. A terápikus az 1 g-nál kezdődik per nap, és a nagyon súlyos, de tényleg a fekvőbetegeknél 3 és 5 g-ot kapnak naponta. Ez japán, ez a japán recept. Egy kicsit ködös a dolog, én ezt próbálom most boncolgatni, és hogyha ezeket a határszámokat megtudom, akkor sokkal közelebb vagyunk a megoldáshoz.
a boncolgatásra eszembe jutott valami. Az előbb említetted, hogy a kromoszóma szintig be lehet menni. Igen. A sejtekbe. Nekem egyből beugrott a telomér. Persze. Hát akkor ott is lehet mahinálni a telomér. Nem mahinálni kell. A telomérnek az az érdekessége, utána néztem a Karsai nevezető biokémikus, aki már 80-valány éves és Battonyai, ő az a Karsai szocialista, aki annak idején kiöntötte a tejet a vizébe, és földjutott a gabonát, ez az a figura, de ez egy nagyon jó biokémikus állítólag, és ő kitalált valamit, mert a kenderből olyan kivonatot készített, lehet kapni, igaz, hogy érdekes ára van, amelyik a telomeráz enzimet a szervezetben elkezdi növelni, tehát a telomeráz enzimnek a termelését sokszorosítja, a telomeráz enzim elkezdi termelni a telomereket, ezek zárják le a két végén ugye a megcsavart hélixnek a létrafokai két oldalán a sapkákat. Ha a sapka elkopik, akkor öregedés van, de a sapka visszanő, akkor visszajönnek a sapka alatt lévő már gének, és mivel alapesetben jönnek vissza a gének, ezért a fiatalodás az egyértelmű. Tehát az öregedés megállítása, ez ugyanez ebben a pillanatban. Ez Karsai kender, vagy hogy lehet ezt megtalálni? A Karsai Battonya. Karsai Battonya. A hatos csatornán néha megszakott. Az, igen. Köszönöm az információt. És lehet kapni a 30 ezres, azt hiszem egy 3 decit, már most láttam, mert most MLM nagyon elkezdte ezt dolgozni. Ez egy oldat, de van vagy háromféle, attól függ, hogy mire akarják, nekem az nem volt teljesen világos. Lényeg, hogy ezt lehet kapni, és ez is azt csinálja. Tehát olyan, hogy 2 hét alatt nagyon érdekes dolgokat tud művelni. Ennyi. Úgyhogy ezeket érdemes azért fejben tartani, mert sok ilyen van. No. A varga gomba az milyen? Varga gomba, akit meghúzoltak annó. Ez a varga peptid, meg ilyenek? Van egy orvos, úgy hívják, hogy varga, és ő ilyen gombát. De van üzlete is a belvárosban. Persze, hogy van, persze, tudom. Hát én semmilyennek nem találom szívem, mert én nem foglalkoztam vele. Egyszerűen nem foglalkoztam vele. Most ebben a ganodermára tértem vissza, meg van ez a C betű, azt most hittem, nem tudom, az milyen gomb. Miért? A C peptid? Hát nem kamu megjegyzés, hanem tényleg valami. Nem. A gombának a neve, most nem jut eszembe, együtt említik ezekkel. Na mindegy. Mondtad a észét is, a fokhagymát, hogy abba is van. Igen. Tehát, hogyha az ember fokhagymát fogyaszt, az nem jó? Tehát, hogy most miért kell ilyen... De, természetesen jó. Csak nem tudjuk az adagot, tehát ez itt jó kérdés, csak nem tudjuk hova viszonyítani, tudod? Dehogy nem jó. De hát egy gerezdet egy nap elfogyaszt az ember, az jó, nem? Persze. Köszönöm. No, kérdés, óhaj még. Azt próbáljuk még az elején, nyilván majd fognak azért jelentkezni, de ha Reikiről lenne szó, arról innen jelentkezne valaki? Jó, hát ha ehhez még ennyien jöttök, akkor megcsináljuk, jó? És majd azt azért majd még egyszer meg kell beszélni, hogy ha valakit érdekel ez a kvantum tudatmező, akkor valahogy azt is besuszteroljuk, jó? Mert ez, amit itt láttatok, ez tényleg egy nap alatt mindenki meg tudja csinálni, kellő elővigyázatossággal, kellő bevezetéssel. Az összes többi már egy fokkal arrébb megy, de az is működik. Mindjárt nézem, várjál. De kurva jó.
Valaki elvitte a szemüvegem? Igen. Az enyém. És az enyém hol van? Senki nem menjen sehova, mert a szemüvegem mi helyen. És a kinagyítom? Az jó. Kordicaps, ez az. Igen. Megvan, jó. Igen, akkor a kollega bemutatta, Cordyceps, azt is a Ganoderma-hoz hasonlították. Na, akkor esetleg még valami? Hát akkor nem húznám az időt. Aki könyvet akar venni. Köszönöm a figyelmet akkor. Köszönjük.